Harmadik rész. Arab oroszlán. Lovas katona állt a Berettyó partján, kék köpönyeges, vörös üveges király katonája. Intett a parttól a süvegével, s átkiáltott a fűz a bokrokon, ha-ho. Itt a víz! S leléptetett a napfénytől meleg, süppedékes parton a buján sárgáló gólyavirág közé. A lótérdig ereszkedett a fülbe, amelynek alján szinte elveszett a víz. S lenyújtotta a nyakát, hogy igyék. Azonban nem ivott. Ahogy visszaemelte a fejét, orából szájából csurgott a víz. Visszafújta, és a fejét rázta. Mi lett ezt a lovat? Dinnyögött a vitéz. Hát miért nem iszol, ebatta? A ló megint lenyújtotta a fejét. Megint kirázta a vizet orából szájából. A mezőn át még 18 különféle öltözetű magyar lovas ügetett oda, s köztük egy szálas, sovány ember, akinek sastól volt a süvegébe tűzve, s köpönyek helyett megszínű posztomentet takarta a vállát. Hadnagy uram, szólt föl a vitéz a vízből, térges vagy mi ez a víz, nem issza a lovam. A sastolas ember beugratott a vízbe, és figyelmesen nézett a hullámokra. Béres a víz, mondta csodálkozón. A part körös körül fűzve bokrokkal volt besűrűzve. A bokrok barkától sárgálottak. A föld kék lett az ibolyától. A tavasz édes illatát köténnyel hordta onnan a délutáni szellő. A hadnagy megcsapta a lovát, egy-néhány lépés csobogott fölfelé a vízben. A bokrok közt a parton egy ingre vetkőzött fiatalemberre bukkant. Az ember fűzfatörzsökön ült, és a fejét mosta a patakban. Nagy, buckos fej, mint a bikáé. A szeme is olyan apró, fekete és erős. A bajuszkája két vasszökként hegyes. A dolmánya, két sárga csizmája, süvege, kardja mellette hevert a gyepen. Hát attól a mostástól vált véresé a Berettyó víze. Ki vagy te, öcsém? Szólt rá a hadnagy. Az ifjú kedvetlenül felelt, Megcsei István a nevem. Az enyém meg Dobó István, mondotta a hadnagy. Hát mi bajod, öcsém? Megvágott egy török az Isten fáját neki, s a tenyerét a fejére tapasztotta. Török szólt Dobó megvillanó szemmel. A pogány mindenét annak a töröknek, nem lehet még messze. Hányan vannak? Hé, fiúk! Kada! S kiugratott a vízből. Ne fáradjanak, szólt Megcsei. Én már agyonvágtam. Itt hever mögöttem. Itt van valahol nem messze. Dobó leszólította alulról a fegyver hordozóját. Vedd elő a tarisznyát, mondotta neki, és lásd el az újfűt tépéssel, kötéssel. Amoda feljebb vannak, még szólt Megcsei, a tenyerét ismét a fejére tapasztva. Törököt. Nem, egy öreg nemes meg a felesége. A vér elöntötte az arcát. Megint lehajolt a vízre. Dobó felszöktette a paripáját, s néhány lépésre egy másik ember talált. Az is Imre vetkezetten ült a patak partján. Piros hajú, vén ember. Egy kövér öregasszony mosta sírva a pirosságot a vén ember fejéről. Adjon Isten! Kiáltotta Dobó. Megye a seb! Az öreg fölnézett, és vígan legyintett. Török vágás. Akkor látta Dobó, hogy az öregnek csak fél keze van. Ejnye, de ismerős! Mondotta a lováról leszállva. Az öreg újból fölnézett. Lehet. Dobó István vagyok. Az öreg tűnődött, Dobó. Nini, te vagy, Pista öcsém? Hát, hogy ne ismernél. Jártál is nálam az öreg ceceinél. Csak két ember melegen kezet fogott. Hát mi volt itt, bátyám? Hogy kerülnek ide a pusztába? Egy szólt az öreg, újból látadva a fejét a feleségének. A kutya pogány megtámadta a kocsimat. Még az volt a szerencsém, hogy az ifjú éppen akkor ért utol bennünket, mikor a pogány nekünk esett. No, terék legény! Úgy vágta a törököt, mint a tököt. De magam is közébük csapkodtam ám a kocsiról. Hányan voltak? 10 a kutyák, hogy a gyerna emészem meg őket. Még szerencse, hogy nem bírtak velünk. Van vagy 400 arany nálam, ha nem több. S rácsördített az oldalára. Nem halt meg az ifjú? Kérdezte az asszony. Nem, egy cseppet se, felelte Dobó. Amoda alább mosakodik ő is. A közelben pirosló török halottra pillantott. Megnézem már, mondotta, miféle néppel volt dolguk. És benyaggalázta a patak mellékét meg az utat. A füzesben 7 holttestet talált, 2 magyart és 5 törököt, az úton meg egy 3 lovas kocsit, amely bele volt dőlve az árokba. Egy fiatal kocsis gyerek a ládák összerakásán erőlködött. Ne vesződj, öcsém, mondotta neki. Mindjárt kapsz segítséget. S visszatért Megcséhez. Nem egy török van itt, öcsém, mondotta neki, hanem 5. Szép vágások. Becsületedre válnak. Még egynek kell lennie, felelte Megcsé. Az talán a vízben van. Az én katonáimat megtalálták, Dobó bátyám. Meg szegényeket. Az egyiknek 2 felé esett a feje.
Csak 3-an voltunk. És a török. 10 voltak a kutyák. Akkor hát 4 elfutott belőlük. Dobó eközben leszállott a lováról, és megnézte az ifjú fejsebét. A vágás hosszú, de nem még szólt a sebet összenyomva. Maga rakott rá tépést, és maga kötötte be szorosan egy gyolcs foszlánnyal. Hát hova még, öcsém? Debrecenbe. Csak nem törökékhez tán? De éppen oda. Ejnye, öcsém, van ott nekem egy kedves emberem, Volmenisza Gergely. Gyerek lehet még. Ismered? Éppen ő érte megyek. Levelet írt, hogy szeretne hozzám jönni a hadba. Már akkora a fiú. 18 éves. Persze, a Bálint úr népe elszéle. Biza azokat szétfújta a szél, mióta az úr raboskodik. Tinódi is elment. Ide-oda csavarog. De lehet, hogy most ő is Debrecenben van. Hát tisztelem, csókolom azt is, meg a 2 török fiút. Míg így beszélgettek, Dobó feltűrte a zekéje ujját, és rongyot fogott. Az arcát mosta meg McCheynek, Dobó egy katonája meg a ruháiról tisztogatta le a vérfoltokat. Az öreg ott van. Kérdezte McChey, cecejék felé intve. Hogy nincs nagy baja. Nem vagy éhes, öcsém? Nem, csak szomjazom. Dobó a kulacsért intett. A többi katonát meg elküldte, hogy a kocsi rendbeszedésén segítsenek. Aztán cecéjékhez mentek. A kocsi mellett a gyepen ült már az öreg házaspár cecei kezében Pulykacomb. Evett jó ízűen. Tartsatok velünk! Kiáltott a végon. Csak hogy nem esett bajod, öcsém. A katonák összeszedték a zsákmányt, 5 török lovat, ugyanennyi köpenyeget és mindenféle török fegyvert. McChey a lovakra pillantott, azután a földön heverő fegyverekre. Válasszon, bátyám, szólt ceceinek. A zsákmány közös. Kell is nekem, felelte az öreg nevetve. Van én nekem elég lovam, elég fegyverem. Hát akkor Dobó bátyámat kínálom meg egy fegyverrel. Köszönöm, felelte Dobó. Márhogy választanék? Nem harcoltam érte, de csak válaszom. Dobó a fejét rázta. A zsákmánynak tiéd az utolsó gombig. Ajándékot meg hogy fogadnék tőled? Nem adom ingyen. Az már más beszéd, szólt Dobó, vágyó pillantást vetve egy remek művű kardra. Hát mi az ára? Az, hogy ha a várkapitány lesz kegyelmet, hát engem szólítson magához, ha szorul a csizma. Dobó mosolygott. Bizonytalanra nem veszünk. Hát mást átszabok, jöjjön velem Debrecenbe. Az se lehet most, öcsém. Én királyi biztos vagyok most. Bitan birtokon szedem a tizedet. Ha csak később nem lesz rá érkezésem. Hát válasszon úgy, hogy ajándékozzon meg cserébe a barátságával. Az már úgyis a tiéd. Hanem, hogy meg ne haragudjál rám, elfogadok egyet, mert látom, hogy szívesen kínálod. És a kardokat vizsgálva folytatta, ezek úri törökök voltak. Az egyik bég. Vajon hova valók? Gondolom, Fehérvárjak. Dobó fölvette a kardokat. Az egyik bársonytokos, türkizes volt, a markolata aranyozott kígyófék, a kígyófék 2 szeme, 2 gyémánt. No, ez a tiéd, öcsém, ezt nem választom, mert ez vagyontér. 2 olcsóbb művű, török vasúkat hevert még ottan. Dobok fölvette az egyiket, s karikába hajtotta. Ez aztán a cél, mondotta jókedvel. Hát ezt, ha nekem adod, megköszönöm. Szívesen, felelte McChey. De már most, ha ezt nekem adott, told meg azzal a szívességgel, hogy vidd el magaddal Debrecenbe, és ha ott van Tinódi, mondd meg neki, hogy írjon rá valami igét. Amit akar. Van ott aranyműves, aki beleégeti a vasba. Szívesen, felelte McChey. Magam is íratok vele erre a kígyós kardra. Egyet súhintott a görbekaddal, és felkötötte a másik mellé. Találtatok egy pénzt a török tisztnél? Kérdezte a dobok katonáit. Még nem motoztuk meg. Hát motozzátok meg. A legény csak hamar magával hozta az egész törököt. Csak úgy a galériánál fogva húzta oda a gyepen. Ott motozta meg. A vörös bársonybugyogón nem volt zseb, hanem az őszíjában találtak egy zacskó aranyat meg mindenféle ezüstpénzt. Ez jó lesz költségre, szólt terültem McChey. Katonembernél mindig elkél. Még egy rubintos turbánforgó volt ott, meg egy aranylánc. Azt a vég az ingén belül viselte, s kókuszforgácsra csavart pergamentalizmát hordozott rajta. McChey a tenyerére tette a 2 aranyszert, és oda kínálta ceceinek. Ebből már kell választania, bátyám uram. Tedd el, öcsém, azt is szólt az öreg a kezével legyintve. Csak nem tűzök forgót vénlétemre. Vigyük el a lányunknak azt a láncot, szólalt meg az asszony. Van egy szép kisasszony lányunk, mondotta magyarázón a királyné udvarában. Gyertek el, öcsém, a lakodalomba. Rikótotta cecei a lábát rázva. Még egyszer kitáncolma kedvemet, mielőtt meghalnék. McChey beleeresztette a láncot az asszony tenyerébe. Ki veszi el? A királyné hadnagya.
Füriás Ádám. Ismeritek talán? Megcsinálják komolyabbba intett nemet. Derék ifjú, mondotta az asszony. A királyné adja férjehez a lányomat. Isten értesse őket, mondotta a dobó. Megcsé a török ruhákat, meg a dísztelen fegyvereket a dobó katonáinak ajándékozta. Indulásra kászolódtak. Megcsé fölvette a süvegét, s bosszankodva forgatta a kezében. Be volt hasítva, csak nem ketté esett. Sose bosszankodjál, szólt Cecej. Ha nem volna meghasítva, nem férne most a fejedre. A ruhájuk még vizes volt. No, de estig majd megszárítja a nap meg a szellő. Válasz kettőt a katonáinkból, mondott a dobó, hogy elkísérjenek Cecei bátyámnak is adok kettőt. Nem tudom, együtt megyünk-e, kérdezte Megcsé Ceceiékhez fordulva. Együtt megyünk tám. Hova? Szólt az öreg. Debrecenbe. Együtt. No, akkor elég 3 katona is. Amennyit akarsz, felelte dobó szívesen. Míg az öreg házaspár a kocsiban rakodott, ők ketten bejárták a holtakat. A holtak közt egy 30 éves forma, nagy testű török kezét, lábát szétvetve, hanyat feküdt. 2 posztolbugyogó volt rajta. A szemén érte a vágás. Ezt ismerem, mondotta a dobó. Egyszer verekedtem is vele. A 2 magyar katona csúnyán össze volt szaddalva, az egyiknek letakarták a fejét kendővel. A törököket gyomron szúrták és belevetették a dobó katonái a berettyóba, a magyaroknak megsírt kapartak a part puha földjében egy vén fűzfa alatt, és ruhástól belefektették őket. Betakarták a köpönyegükkel, behatolták, s kereszt helyett odatűzték a kardjukat. Konstantinápoly déli sarkán egy régi vár áll. Falai magasak. A falakon belül 7 kökcös torony, mint 7 óriás szélmalom, ilyen forma rendben. Fentről lefelé kezdődően egy szimpla, aztán 3 páros. A várfalát felében a márványtenger mossa, felében faházak környezik. Ez a híres jedikula, magyarul 7 torony. A 7 toronyba van berakva, és betömve a szultánnak minden kincse. A középső 2-ben az arany és gyöngyös ékszerek. A tenger felől állókban az ostromszerek, kézifegyverek és ezüstkincsek. A másik 2-ben a régi fegyverek és a régi okiratok, könyvek. Ott a 7 torony között őrzik a fejedelmi rabokat is. Mindenkit másképpen. Némelyiket láncon és sötét kölyükben, másikat olyan kényben, szabadján, mintha otthon volna, járni engedik napestig a várkertben, a zöldséges kertben, a tornyok erkélyén, a fürdőben szolgát tarthat 3 is, leveleket írhat, látogatókat fogadhat, muzsikálhat, ehetik, ihatik, csak éppen ki nem mehet. Egy tavaszi napon 2 őszember üldögélt a jedikula kertjében a padon. Mind a 2-nek könnyű fajta bilincs, kígyózta körül a lábát. Az egyik a térdén könyökölt. A másik a padkarján széjjel vetett kézzel hátra támaszkodott, csak felhőket nézte. Az, aki az eget nézte, őszebb volt, mint a másik. Szakálla a meleg közepéig ért, a haja meg fehér sörényként lengte körül a fejét. Mind a 2 magyar ruha. A magyar ruha sokra bonkotott a 7 toronyban. Ültek szótlanul. A tavaszi nap langyos melegséggel öntötte el a kertet. A cédrusok, tuják és babérfák között virágzott már a tulipán meg a pünkösdi rózsa. Fejük fölött egy vén pizángöles levelei itták a napsugarat. A felhőket néző ember leemelte izmos karját a padról, és keresztbe fonta. Közben a társára tekintett. Mind gondolkodol, Majlát barátom? A diófámon, felelt az előrehajló. Fogarosan van egy diófám. A 2 ember megint hallgatott. Aztán egy nehány perc múlva Majlát szólalt meg, a külső ága elfagyott. Kihajtott te? Azon tűnődöm. Kihajtott bizonyosan. A fa elfagy, kihajt. A szőlő is kihajt a tövéről. Csak az ember nem hajt ki. Megint hallgattak egyet. Aztán Majlát szólalt meg ismét. Hát te, Bálint, mind gondolkodol? Azon felelte búsán török Bálint, hogy a kapiaga épp olyan rongyember, mint a többi. Azon én sose kételkedtem. Azt mondták, hogy ravasz. 30 000 aranyat küldött neki a feleségem, hogy ravaszkodja le ezt a láncot a lábamról. Ennek már 3 hónapja. Megint hallgattak. Majlád lenyúlt egy pipandért, amely kisárgálott a fű közül. Leszakította. Darabig mosolgatta a kezében, aztán lehulatta a földre. És megint megszólalt, az éjjel arra gondoltam, hogy én még mindig nem tudom, miért ejtettek téged rabul. Sokszor elmondtad, hogyan hoztak a Dunán, hogyan csaptál egy őrt a hajó falához, hogyan vezettek ide. De a kezdetet, az igazi okot. Azt jóformán magam se tudom. Te elvégre is megvoltál a magad fészkén, rólad nem mondhatták, hogy királyságra vagy fejedelemségre áhítozol. Magam is sokszor tépelődtem ezen. A töröknek nem kell ugyan valami nagy ok, hanem hogy mégis a sok közül mi ártott, nekem leginkább,
azt magam is szeretném tudni. Az udvaron egy csapatkapu zsiment át dobszóval, azután ismét magukra maradtak. Bálint folytatta, azt gondolom, mégis az az éjjeli beszélgetés volt a fő ok. A szultán azt kérdezte tőlem, hogy miért jelentettem meg a németnek az ő jövetelét. A németnek? Kérdeztem csodálkozva. Nem a németnek jelentettem én meg, hanem Perényinek. Az egy kutya felelte, a szultán Perényi a némettel tartott, és a szultán dühösre kerekedett szemmel nézett rám. Ha nem értesítetted volna őket, itt leptük volna meg a német tábort. Minden urat elfogtunk volna, és összetörtem volna Ferdinándnak minden erejét. Enyém volna a Bécs is. Hogy így kiabált rám a ronda török, bennem is felforrott a vér. Én, tudod, mindig úr voltam, teljes életemben, nem szoktam meg, hogy egyik gondolatomat a másik alatt takargassam. Nekiágaskodtál? Nem voltam goromba, csak megmondtam neki, hogy éppen azért értesítettem őket a szultán jöveteléről, mert kímélni akartam a német táborban lévő magyarokat. Ez nagy hiba volt. Még akkor szabad voltam. Hát aztán mit szólt? Semmit. Fel is alálják át előttem. Aztán egyszer csak a basájához fordult. Azt mondta neki, hogy adjanak egy jó sátort, ahol meghálhassak, mert holnap is beszélni akar velem. No, és mit beszéltetek másnap? Semmit. Nem is láttam többé a szultánt. Egy nagy sátort adtak, de ki nem eresztettek. Ahányszor ki akartam lépni, 10 dáda álltam mellemnek. És mikor vettek rád láncot? Csak akkor, mikor visszafelé indult az után. Nekem mindjárt láncot vertek a lábamra, mikor elfogtak, és dühömben úgy sírtam, mint a gyermek. Én nem tudok sírni. Nincsenek könnyeim. Nem sírtam én még az apám halálán se. A gyermekeidet se sírattad? Nem, felelte elsápadva török Bálint. De valahányszor eszembe jutnak, úgy érzem, mintha kardot forgatnának a mellemben. Fájdalmasan sóhajtott, s a tenyerébe eresztette a homlokát. Egy rab jut sokszor az eszembe, szólt Pus elmélázással. Egy sovány, rossz török, akit a Duna partján ejtettem fogságba. Évekig ott tartottam a várban. Az egyszer engem szemtől szemben megátkozott. Nem beszéltek többet. A távolból trombita zene hangzott föl. Néha arra figyeltek, aztán megint elmélyedtek a gondolataikba. Mikor a nap már megvörösítette a felhőket, a várnagy végigment a kerten, és hogy hozzájuk ért, odaszólt nekik félváról, uraim, kaput zárunk. Napnyugta előtt fél órával szokták a kaput bezárni, és akkor minden rabnak a maga szobájában volt a helye. Kapudi efendi, szólott török Bálint, mi van ma, hogy úgy trombitálnak? Tújpán ünnep, felelte a várnagy. A szerályban az éjjel nem alszanak. Sodább lépe. A rabok tudták már, mi az. Tavaly tavasszal is volt olyan ünnep. Olyankor a szultán minden asszonya ott van a szerálykertben. A szultán női sátorokat állított fel a tulipánágya körül, és a sátorokban az alsórendű háremi nőkkel mindenféle csecsebecsét, gyöngyöket, selyemszöveteket, kesztyűt, harisnyát, cipőt, fátyolt és más eféléket árultat. Az ő egy néhány száz asszonya sohasem mehet ki a bazárba, hát esztendőben egyszer ott örülnek annak, hogy pénzt szórhatnak. A kert olyankor zsibong a jókedvtől. A palotabeli papagájok, rigók, fülemilék és kanári madarak kalitkástól fel vannak függesztve a fákra és bokrokra, s versenyt énekelnek a muzsikával. Este aztán kidőladnak a Boszporusz egy hajóján az illatos fáklyák és tarkak papírlámpások, s az egész hárem zeneszóval hajókázik le a Márvány-tengerig. A két rak kezet fogott a vértoronáján. Jó éjszakát, Majláb István! Jó éjszakát, török Bálint! Mert nincs ott egyéb öröm, csak a jó éjszaka. Az alvórab hazálmodja magát. Azonban török Bálint nem érzett semmi álmoságot. Ebéd után szokása ellenére lefeküdt, és aludt egyet, hát este nem volt álmos. Kitárta az ablakát, és odaült. Nézte a csillagos eget. A Márvány-tenger sarkán a jedikula alatt sétált a hajó. Az ég csillagos volt és holdvilágtalan. A csillagok szinte lobogva ragyogtak, s a tenger tükre második ragyogó ég. A lampionokkal világló hajó ott sétált a magasság és mélység csillagai között. Két magas kőfalat takarta el a rab szemei elől. De behaladszott hozzá a zene. Pengett a török cimbalom, a kánon és csattogott a csincsa. Bármennyire is akarta hallgatni, gondolatai másfelé kószáltak. Éjfél felé elcsöndesült a lármás zene. A nők maguk énekeltek. Váltakozó más-más hang és más zeneszerszám. De török Bálint azokból se hallott sokat. Az eget nézte, amely már el volt borítva lassan vándorló sötét és rongyos felhőkkel. A rongyokon áttünedeztek a csillagok. Milyen más itt az ég is, gondolta. Török ég, török sötétség. Aztán, hogy hosszú szünet következett a hajón,
folytatta a gondolatait, még a csöndesség is más itten, török csöndesség. Arra gondolt, hogy lefekszik, de olyan jól esett neki az az álmos híbadság, hogy időt várt, míg a tagjai megmozdulnak. Azt várta, hogy az akarata nélkül mozduljon meg a teste, s úgy menjen pihenni. Akkor az éjjel csendben háfa szólalt meg újból, s a lombokon át egyszerre csak magyar akkordok szállottak szét a sötétlő török éjszakában. Török Bálinton valami fájdalmas édes borzongás ömlött végig a szívétől a sarkáig. A háfa elnémult egy percre. Aztán újra felszálltak a remegő akkordok, és halkzokogásként emelkedtek föl az éjszaka sötétségében. Török Bálint fölemelte fejét. Így emelfejett olykor a ketrecben őrzött rab oroszlán a szél susogására, és néz elmeredő szemmel maga elé. A hárfa akkordjai sóhajján ládultan enyésztek bele az éjjeli csöndességbe, aztán újra összetendültek a húrok, és egy vékonyka, bús női hangdala hangzott föl tiszta magyar nyelven. Ki a Tisza vizét itta, vágyik annak szíve vissza. Hely, én is ittam belőle. Török Bálintnak elállt a lélegzete. Emet fővel, merő szemekkel nézett a hangok felé. Összfürtjei szinte szerte borzolódtak, arca szinte megmárványosodott. És amint a vén oroszlán így elkövülten hallgatta a dalt, szeméből kigyöngyözött két nagy könycsepp, és lecsordult az orcáján, szakállán. Éjjel 12 óra tájban az inas zörgetett a török úrfiak hajtaján. Gergely úrfi! No, mi baj? Kiáltott Gergely. Bejöhetsz. Nem aludt még. Gyertyánál olvasta Horatiust. A másik két ágyban is fölébredtek a török fiúk. A virasztó küldött, mondotta az énás. Egy úrféle áll a kapun. Hogy hívják? Valami kecske vagy micsoda. Kecske? Ki a kutya lehet az a kecske? Győrből jött, és ide akar szállani. Gergely a Győr szó hallatára egyszerre kiugrott az ágyból. Török Jancsi megszólalt a paplan alól. Ki az, te Gergely? Megcsej! Kiáltotta vigan Gergely. Ereszétek be tüstént a vitéz urat. Az inas elrobogott. Gergely bakancsot rántott, és köpönyeget kapott a vállára. A két fiú is kiszállt az ágyából. Jancsi 16 éves, Feli 14 már. Kíváncsiak voltak a vendégre, akinek csak a nevét ismerték. Rendeljetek bort meg ennivalót. Szólt vissza nekik Gergely az ajtóból. S lerohant. Mikorra leért, Megcsé már ott állt az udvaron, mellette lámpással a viasztó meg a várnagy. Az emeletről is levillant egy lámpásnak a fénye. Darabig ide-oda lengett az udvaron, aztán a jövervényen át meg, aki éppen egy-egy talléra búcsúzott Dobornak a katonáitól. Csak hogy megérkeztem, mondotta Gergelyt megölelve, már majd elaludtam a lovamon. De Pista bátyám, mi van a fejeden? Turbán, az így van mát. Nem látod, hogy törökké lettem? Ne tréfálj, bátyám. Véres az a kendő. No hát csak adj, öcsém, szobát megmoslótálat, aztán majd elmondom, hogy milyen az úgy Győrtől Debrecenig. A lépcsőn egy asszonycseléd jelent meg, és kérdőn nézett a jövevényre. Gergely nemet intett neki. A cseléd eltűnt. Gergely magyarázón fordult Megcsejhez, az asszonyunk nemigen alszik. Éjjel is az urát várja, vagy levelet az urától. 3 nap is eblázt hevert végig Megcsé a kastélyban. Azon idő alatt mindig ott ültek mellette a török fiúk meg Gergely. Itatták a vitézt veresborral, és érdeklődéssel hallgatták az elbeszéléseit. Az asszony is meglátogatta. Megcsé még azon betegen elmondta, hogy Gergelyet viszi magával a király seregébe. A fiúk megdöbbenve néztek Gergelyre, az asszony szemrehányó, bús arccal. Hát el tudnál minket hagyni? Nem voltam én anyád helyett anyád, és a fiaim nem voltak-e testvéreid? Gergely lecsüket fővel felelte, már 18 éves vagyok. Itt érősködjek-e, itt haszontalankodjak-e, mikor az országnak katona kell? A korához képest valóban éretti fiúnak látszott. Leányosan finom, barna arcán már a szakál is pejhedzett. Csillogó fekete szeme csupa értelem és komorság. Tekkel-e szépen? Szólt törökné. Nem bánhatod-e meg az én fiaimat? Mindenki elfordult tőlünk, ólogatott az asszony, előtolongó könnyeit törölve. Ahonnan az Isten elfordult, elfordulnak az emberek is. Gergely letérdelt az asszony elé, és megcsókolta a kezét. Édes jó anyám, asszonyom, ha így érti az én elmenetelemet, akkor nem lesz belőle semmi. Tinódi is ott ült a szobában. Aznap érkezett meg Érsekújváról. Hírt hallani jött az uráról, de persze a kérdezésbe lérekedt, mikor a kastélyzászló nélkül az asszonyt férgyászban találta. Az ablaknál ült egy medvebőrös ládán, és kardlapra rajzolt. Gergely szavára abba hagyta a munkát. Nagyságos asszonyom, engedje meg, hogy belekottyanjak ebbe a beszédbe. Hát csak szóljon, sebök.
A madár mindig visszatér a fészkére, akárhova megyen is. Gergely is röpdösni akar egyet. Én is azt mondom, hogy jó lenne, ha forogna a világban. Mert tetszik látni, János úrfi ma holnap fölemberedik, aztán neki is jobb, ha tanult katona lesz mellette. Nem volt semmi mosolyognivaló ezeken a szavakon, de mégis mosolyogtak. Megsebőt Deák mindig tréfás, mikor nem énekel, s ha komolyan beszél, akkor is azt sejtik már, hogy vidámság lappan a szava alatt. Hát majd meggondoljuk, bólintott rá az asszony. És a Deák munkájára fordult a szeme, hát megvan-e a vers? Megbizony. Nem tudom, tetszik-e nagyságodnak? Fölvette a kígyós kardot, és olvasta róla, aki bátor, az az erős. Aki erős, könnyen is győz, s aki győzve megy előre, a halál is megfut tőle. Ezt írja az én kardomra is, mondta Török Jancsi. Nem, felelte a fejét rázva Tinódi, arra mást fogunk írni. Megsé megszólalt az ágyban, Dobolnak a kardjára a király nevét is rá kellene írni. Valami olyan félét, hogy Istenért, hazáért, királyért. Az már avott mondás, felelte Tinódi. Ki is múlik a divatból, mióta német fején a korona. Ha ő ezt akarta volna íratni a kardjára, magával vitte volna, és ráíratta volna önmaga. Van eszemben valamit, mondta Gergely, a homlokára téve az ujját. Mikor gyerek voltam, hallottam egy mondását. Azt kellene rámetszeni. Mi az? Az affő, hogy ne féljünk sohase. Ez jól biccentett rá Tinódi. De így bizony kopár a gondolat. Megálljatok csak. Az állát a kezére támasztva nézett maga elé. A többiek hallgattak. Egy perc múlva megcsillant a szeme, ha félsz, nem élsz. Így jól. Kiáltotta Gergely. Tinódi beleütötte a lútollat az ablak szélén álló fakalamárisba, és felrajzolta a kardigét. Még egy kard volt ottan íratlan. A dobói párja. Azt Gergelynek adta Megsej. Hát erre mit írjunk? Kérdezte Tinódi. Jó lesz ez, Bornemi Szagergely, szaporában Nergely. Nevettek. Gergely a fejét rázta. Nem. Nekem nem kell vers, csak egy szó. Abban az egy szóban benne van minden vers és minden gondolat. Ezt írja rá Sebők bátyám a hazáért. Az 5. napon betoppant Dobó. Örömmel fogadták. Mióta a ház urarabul esett, évek óta akkor történt először, hogy felrakták az asztalra az arany és ezüstedényeket. A házat valami szokatlan derültség sugározta be. Az asszony mégis a szokott gyászruhájában és ékszer nélkül jelent meg az asztalnál. A szokott helyére ült az ajtóra nézőhelyre. Vele szemben is karosszék és teríték. Dobó azt vélte eleinte, hogy a papé, aki késik valahol, aztán eszmékedett rá, hogy a Török Bálint helye az. Mindig terítenek a ház gazdájának is, minden nap, reggel, délben, este. Törökné érdeklődéssel hallgatta a híreket, amiket Dobó Bécsből és az országban élő uraktól tudott. Abban az időben nem voltak újságok, csak levelek után meg egy-egy vendégtől lehetett megtudni, mi történik a világban, s hogy az úri családok fáján melyik ág törött le, melyik hajtott bimbót. Csak egy ember neve nem fordult elő sokáig a beszélgetésben, a ház urája. Gergely figyelmeztette Dobót, hogy ne említse, ne kérdezze. De mikor a cselédek kitakarodtak az ebédlőből, maga az asszony kezdte, hát az én szerelmes uramról hallott-e valamit, kegyelmed, s egyszerre elborította a könny az orcáját. Dobó fejét rázta. Míg ez a szultán meg nem hal, aligha szabadul ő haza. Nyers őszinteséggel volt ez kimondva, de abban az időben úgy mondták ki az emberek a gondolatukat, ahogy a fejükben megszületett. Az asszony feje lekokkadt. Dobó bosszúsan csapott az asztalra, de hát meddig akar élni? Az ilyen tiranusok nem szoktak tisztes fénységben kimúlni. És vigasztalón folytatta, ha valamit basátraból lehetne ejteni, kicserélnék érte. Az asszony szomorúan ingatta a fejét, nem hiszem, Dobó. Az én uramat nem kincstári szerzeményképpen tartják vasban, hanem mint az oroszlánt szokták, mert félnek tőle. Ígértem, én már érte mindent, folytatta Púsan, azt mondtam, vegyék el minden jószágunkat, vegyék el minden arany és ezüst marhánkat. A basák zsebre teszik, ami pénzt küldök, a szultán meg nem is felel nekik. Vagy hogy elő sem mennek vele hozakodni. Nem lehetne onnan valahogy másképpen kiszabadulni? Kérdezte Megcsé. Dobó felelt rá a 7 toronyból. Sose hallottál a 7 toronyról, öcsém? Hallottam bizén. De azt is hallottam, hogy semmi se lehetetlen, ha valaki nagyon akarja. Édes Megcsé, öcsém, szólt az asszony, gondolhatja-e, hogy az én uram meg az ő árván maradt családja nem akarja nagyon? Nem jártam-e érte a királyasszonynál, a barátnál, a budai basánál? Nem csúsztam-e föl térdem még Ferdinánd királyhoz is?
Meg sem mertem írni ezt az én keserves uramnak. S hogy az asszony szava könnyekbe fulladt, bús hallgatással néztek el. Azonban az asszony letörölte a könnyeit, és Timódihoz fordult. Sebőt Deák, mondotta mosolyt erőltetve az arcára, könnyekkel vendégeljük-e a házunk barátait? Nosza, vegye elő a lantot, és amiket az uram szeretett hallani, csak azokat, Sebőt Deák. Behunjuk a szemünket, míg kegyelmed énekel, és azt képzeljük, ő is közöttünk ül. 3 év óta nem pendült meg a házban a Sebőt Deák landja. A fiúk már előre megvidámultak az engedelemtől. Sebőt Deák kiment a szobájába, és elővette a gitárforma hangszert. A Judit asszony históriáját mondta el csöndes, elbeszélő hangon, miközben a dallamot vette hozzá. Ez jó vigasztalás volt. Holofernesben 27 mindenki a szultánt értette. De hajhol van Judit asszony, aki elpusztítaná őt a föld színéről? Azonban, mikor Tinóbi az ének közepére ért, egyszer csak megváltozott a dallam az ujjai alatt, s mélyen búgó, lát hangon más énekbe fogott, sírva veszi a szegény Magyarország, mert tőle távozik hangosság, igazság, belőle kikele sok fényes gazdagság, és fogságba esik egy-néhány óraság. Az asztalnál ülőkön fájdalmas borzongás futott végig. Dobónak is kicsordult a könnye a szeméből. Folytathatom-e? Kérdezte eső hangon Tinódi. Az asszony bólintott. Tinódi aztán elénekelte, hogyan ejtette hálóba Bálint urat a török, hogyan vitte rabláncon magával először Nándorfehérvárra, azután Konstantinápolyba. A hangja fájdalmas suttogássá változott, mikor az ének végére ért. Fohászkodik mostan sok gyakorsírással asszony feleségöd az 2 szép fiaddal, mert ők élnek mostan az nagy árvasággal, sok szomorúsággal, gyámoltalansággal. Örömök sehol sincs te jó szolgáidnak, kik szívvel szeretnek, gyakran fohászkodnak, egy-néhány közülök tétova bújdosnak, ha megszabadulnán, mégis sokan várnak. Itt már maga a landos is elfulladt a sírásban. Mert hiszen ő volt az tétova bújdosó szolga, aki legjobban síratta az urát. A 2 gyermek az anyjára borulva zokogott, s az anya mind a 2 átölelte. Egy-néhány perc telt így el a szomorú házban, aztán Dobó szólalt meg tompa, keserű hangon, miért nem vagyok én szabad ember? Ha egy esztendőmbe kerülne is, lemennék oda abba a városba, legalább megnézném, hogy csak ugyanolyan erőse az a börtön. Megcsé fölugrott, én szabad ember vagyok. És esküszöm a mindenhatóra, hogy lemegyek. Lén. És ha lehet, az életem árán is kiszabadítom török Bálintot. Gergely is fölpattant. Veled megyek. Veled tartok minden veszedelmen át az én uramért, atyámért. Anyám szólt megrázkodva az ifjú török János, itthon maradjak-e, mikor van ember, aki apán szabadítására indul. Örültség. Rebegte az özvegy. Ha örültség, ha nem örültség, tüzeskedett Megcseit, én amit mondtam, megteszem. Én is veled megyek, mondta Tinódi. A karom béna, de talán az eszemen használhatok. Mit akartok? Beszélt újból az özvegy. Amit 2 király meg egy királyi gazdagság nem tudott megtenni, ti megtehetitek-e? Jól beszél, asszonyunk őnálsága, szólt Dobó a nyugodtságát visszanyelve. Se pénz, se mesterkedés nem használ, csupán a szultán jó akarata otthagyja meg a bilincset. De az a jó akarat soha se jön meg. Pattant vissza Megcsé. Másnap reggel Dobó továbbment. Nem marasztották. Tudták, hogy rövidre van szava minden ideje. Megcsé még ott maradt. Behívta Gergelyt a szobájába, megvártam, hogy alszunk egyet a tegnap esti beszélgetésünkre. Nem magamért, mert én akármennyit alszok is arra, amit gondoltam, én lemegyek vara a török földre. Én meg veled tartok, felelte Gergely határozottan. Elvégre is itthon most nincs háború. Aztán ki tudja, hát ha találunk valami egérjukat. Ha a kudarcot valunk is, nem lesz okunk szégyelleni. Tinódit elvigyük. Ahogy gondolod. Hát Jáncsit. Nem ereszti azt el az asszonyunk. Hát akkor ketten megyünk. Tinódit hagyjuk itthon. Az öreg nem bírja a kardot, sem a lovaglást. Ahogy gondolod. Meg aztán mink a fejünkkel játszunk. Az öreget kár lenne a halál útjára vinni. Ő a legtöbbet érő emberek közül való most az országban. Az Isten is azt akarja, hogy ide-oda kóboroljon, és élessze a szívek kialvott tüzét. Ez az ember a nemzet lelkéből kiszengő fájdalom. Az ajtót török Jancsi nyitotta rájuk. Lovaglóostor volt a kezében, és szarvasbőr salavári 28 sárgálott rajta. A fején széles, karimájú debreceni posztósüveg. A lábán sárga csizma. Megcsei, mintha valami elbeszélést folytatna, csak éppen rápillantott Jancsira, aztán nevetve szólott, azám a vörös nyúl házasodik. És Jancsinak magyarázta,
Nem ismered, akiről beszélünk, de talán Gergely már emlegette. Kit? Kérdezte Jancsi egykedvűen. Fürjes Ádámot. És kit veszel? Kérdezte Gergely mosolyogva. Egy fakezű vén embernek a lányát. Gergely arcából egyszer elszállott minden pirosság. Szedsz Évát? Kérdezte, csak nem kiáltva. Azt, ismered talán? Gergely elkövült arccal nézett Megsére. Ne komédiázzatok tovább, szólalt meg Jancsi, csalába szárára csapott az ostorral. Nem erről beszéltetek ti mostan. Azt gondoljátok, gyermek vagyok? Nem vagyok gyermek többé. Ezen az éjszakán nem aludtam. Van olyan gyümölcs, amelyik egy éjjel érik meg. Én az éjjel férfiúvá érlelődtem. Hát elbocsát édesenád? Kérdezte Megsé. Nem szóltam neki, de mindegy. Hunyadon igazítani valók vannak a várban. Azt mondom, hogy bízza én rám. Megsé vállat vont, eszerint indulunk. Akár még ma. Én arra öltöztem. Megálljatok! Szólt Gergely még mindig halaványan. Te valamit említettél az imént, Pista. Igaz-e az, vagy csak úgy vaktában kohortad? Amit Fürésről mondtam. Igen. Maga az anyja dicsekedett vele, hogy a királyné hadnagyához adja feleségül. Gergely halványsága vörösre változott. Az erek túlzadoztak a homlokán. Mi lát? Kérdezte Jancsi. Ismered talán? Gergely a színéből kikelten járt föl és alá a szobában. Hogy ne ismerném, hiszen ő az én Évám. A te Évádat veszik el? Kérdezte bámulva Jancsi. De én nem hiszem. És tüdősen, szinte toporzékolva kiáltotta, megölöm a bitangot. Megsé a maga nyugalmával akarta csillapítani, megölöd. De hát ha az allány szereti? Nem szereti. Gondolod, hogy kényszerítik? Bizonyosan. És te szereted. Kisgyerekkorom óta. Akkor mondta Megsé, valamit kell tennünk. És felkönyökölve folytatta, de ha teszünk is valamit, te nem veheted el. És hát ha mégis összebarátkoztak. Hogy gondolsz ilyet? Felelte Gergely. Megsé vállat vont. Leveleztetek? Hogy leveleztünk volna? Van én nekem szolgám, hogy ide-oda járassam. Megsé megint vállat vont. A tornácon szapora koppogás hallatszott. Török Jancsi az ajtóhoz ugrott, és megfordította benne halkan a kulcsot. A következő percben csattant a kilincs. Jancsi csendet intett, mert az öccse volt a koppogó. Nem akarta, hogy tudjon valamit a vállalkozásról. Izabella királyné gyalon telett, s még a tavasz is ott érte. A két ifjú, Gergely és Megsé harmadnapra gyalogban volt. Török Jancsi nem kísérte el őket, nehogy az anyja megsejtse az összebeszélést. Törökné mindössze annyit tudott, hogy Gergely elment Megsével a Ferdinánd hadába, és hogy a nyarat a katonák közt tölti, Demeterkor pedig visszatér. Azonban az ifjak szándéka akkor már meg volt szőve. Abban állapodtak meg, hogy Gergely megtudja, szereti a lány vagy nem. Ha szereti, Gergely nem tehet egyebet, csak azt, hogy búcsút mond az álmainak. Ha pedig nem szereti, akkor Gergely, mintha ott se járt volna, eltűnik. Megsé pedig megcsúfolja a Füriest, úgy, hogy ne legyen Erdélyben leány, aki kedvet kapjon arra, hogy hozzá menjen feleségül. Ha aztán gyalogban végeztek, a három ifjú Hunyadon találkozik, s indulnak Konstantinápolyba. A határig lóháton mennek. Jancsi magánál tartja azt a pénzt, amit a vár tatarozására szántak, s még azon fölül is szerez, amennyit lehet, hogy ha kell, pénzzel is dolgozhassanak. Azután a határól, vagy derviseknek, vagy kereskedőknek, vagy kódusoknak költözve gyalog utaznak tovább, hogy a rablók és a kóbor török katonai csapatok figyelme mellett elcsúszhassanak. Akár sikerül a Bálint úr kiszabadítása, akár nem, 2 hónap alatt megfordulnak, de talán előbb is, és töröknél nem fog nyugtalankodni a félméért. A két ifjú este érkezett gyalogba. Egyetlen szolga kísérte őket, akit Megsé Debrecenben fogadott fel. Mátyásnak hívták a legényt. Csikos volt azelőtt a hortobágyon. Azon a kis, deres, török lovon ült, amelyet Megsé megtartott az 5 közül. Mindjárt az első háznál megszólítottak egy olát, hogy adna szállást. Az olá értett magyarul. Csodálkozva rázta a fejét, és a fejével együtt nagy fekete süvegét. Nem a lakodalomra jöttetek-e, hogy hozzám akartok szállni? De éppen arra jöttünk. Hát ha arra jöttetek, miért nem szálltok a kastélyba? A két ifjú összepillantott. Én, mondotta Gergely, nem szállok oda, mert megbetegedtem az úton. S valóban halovány volt, mint aki beteg. Csak a társam száll oda, folytatta. És ha az első szobád üres, megfizetem. A fizetés szóra megszűnt az olában a csodálkozás, készséggel tárta fel a kapuját a lovasoknak. Hát nem késtünk el a lakodalomból. Kérdezte Megsé. Hogy késtetek volna el, szép úrfiak? Felelte az olá.
Avagy nem tudjátok-e, hogy holnap után lesz az esküvő? Mikor a két ifjú magára maradt a szobában, Gergely elcsüggedten nézett Megcsére. Elkéstünk. Magam is azt gondolom. Gergely leült egy rossz szalmaszékre, és tanácstalanul nézett maga elé. Megcsé az ablakhoz állott, és a zöldülni kezdő orgonabokrokat bámulta. Azt tartom, legjobb lesz, ha visszatérünk, szólt végre megfordulva. Egy álommal kevesebb, egy tapasztalással több. Gergely fölkelt. Nem. Az üdvösségemet nem vetem ilyen könnyen a hátam mögé. Egy nap nagy idő. Arra gondoltam, hogy én itt maradok, te pedig fölmégy a kastélyba, és bevegyülsz a vendégek közé. És ha kérdeznek, nem hívott-e meg Cecei? A fő az, hogy a leánnyal találkozzál, és megtud, hogy a szíve szerint választotta-e Füriest. De ez lehetetlen. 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 Hát jó. Fölmegyek a kastélyba, és beszállok Magyival együtt, ha ugyan elfogadnak. Megmondod, hogy Cecei hívt. Az öregnek elvégre az életét mentetted meg. Az bizonyos. Magam is azt gondolom, hogy akármilyen orcával fogad is, a vége az lesz, hogy beszállok a kastélyba, és szólok a leánnyal. Ha lehet, még ma, ha nem lehet, akkor holnap. De nem jöhetnél el velem valamiképpen? Talán mintha én a songolnál. Nem. Ha a leány azt mondja, hogy erőltették, akkor jobb, ha nem tudják, hogy itt vagyok. Akkor én Füriest megpofozom. Addig ne cselekedj semmit, míg a leánnyal nem beszéltél. Akkor jöjj vissza azonnal, és majd meglátjuk. Az Oláh asszony puha ágyat vetett Gergelynek, és orvossággal, vizes kendővel kínálta. Ha nem biza beteg le, nem feküdt, se virágfőzetet nem ivott, se kendőt nem tett a fejére. Csak föl és alá topogott a szobában, és nagyokat ütött öklével a levegőbe. Megcsé reggel visszatért. Gergelyt az asztalnál találta. A mécseséget előtte, s ő maga a két karjára borultan szendergett. Miért nem feküdtél le? Azt hittem, nem fogok aludni. Hát a lánnyal beszéltem. Jól sejtetted, hogy nem a szíve szerint megy Fürieshez. Gergely megrázkódott, mintha vízzel öntötték volna végig. A szemébe visszatért az élettüze. Mondtad, hogy itt vagyok. Mondtam. Hozzád akart rohanni, de én tartottam vissza. Minek tartottad vissza? Pattant fel Gergely. Na, bizony még nekem ugrasz szép köszönetképpen. Ne haragudj! Nekem parás ég a lábam alatt. Hát azért nem eresztettem hozzád, mert utána zudult volna az egész udvar. Ő neki szégyenekelt volna, mi nekünk meg bajunk. Hát mit mondtál neki? Azt, hogy én megcsúfolom Füriest, ő meg adja vissza a gyűrűt. Mit felelt? Kérdezte égő szemmel Gergely. Azt, hogy őt a királyné késztette a mennyasszonyságra, és hogy nem tud szabadulni, mert a szülői is erőltetik. Szóval ez a vén királyné itt a nagy téli unalmában házasításokkal mulatozik. Füriest persze kap a lányon. A leány meg, hogy kedvében járjon a királynénak, tányérra teszi a szívét, és szép szűzi alázatossággal oda nyújtja neki. De minek nyújtja neki? Ó, mégis elfelejtett. Elfelejtett. Dehogy felejtett. Én mondtam rosszul. Tudom is én, hogyan volt. Hát mit mondott? Mondta határozottan, hogy nem szereti Füriest. Mondta. És velem akar szólni. Veled. Azt mondtam neki, hogy ma este odaviszlek. Gergely föl alá kerengett a szobában, aztán megint csüggedten roskadt a rossz szalmaszékre. Mi haszna, ha ki is vetjük a nyerekből Füriest? Akkor sem adnák nekem, ha ellehetném. Ki vagyok én? Kenni. Sem apám, sem anyám, sem egy kis házigón. Törökék igaz, hogy úgy neveltek, mintha saját fiúk volnék, de annyira soha se voltam fiúk, hogy ekkora kérésen mertem volna nyitni a számat. És éppen most, mikor az ő fészkük is fel van dúlva. Megcsé összefont karral át az ablaknál, és sajnálkozóan nézett Gergelyre. Nem tudom, mit beszélsz, de látom, hogy meg vagy zavarodva. Elvégre, ha a leányt el akarod venni, nem kell oda sem apa, sem anya, csak egy kis hajlék. Ha éppen akarod, van nekem egy kis vispóm Zemplénben. Üresen áll. Lakhatod akár 10 esztendeig. A házba kemence is kell, a kemencébe kenyér. Nem vegye tudós? Többet tudsz, mint akármelyik pap. Manapság keresve keresik a jó irodákot. Gergely újra élekt. Mondasz valamit? A főm most az, hogy Éva ne menjen férjhez. Te a táborba jössz velem, és nem telik bele egy év, lesz annyi fizetésed, hogy eltarthatod őt. Gergely kapkodta magára a köpenyegét, kardját, süvegét. Megyek, mondotta apjához, anyjához. Megmondom nekik, hogy istentelenség, amit cselekszenek. Hogy Megcsé visszanyomta a szalmaszékre. Még ám a tüzes pokolba. Bezárnának valami dutiba, míg az esküvő el nem múlik. Még az orrod hegyét cselássák, azt mondom. A ház előtt lovasok robogtak el.
Érkeztek már a vendégek Kolozsvárról. Mikor a völgyre leszállt az esti sötétség, Gergely is fölment Megcsével a kastélyba. Nem kérdezte senki, hogy kicsoda. A kastély rajzott a vendégtől. Az ablakok világosak voltak. Az udvaron fáklyák világoltak, a folyosókon viaszgyertyák. Sötétnek csak az éj volt sötét. A folyosón is jöttek-mentek, nyizsögtek az emberek. Gergely szíve elszorult, ennyi ember között hogyan beszélhet Évával? Gyerünk a konyhaudvarra, mondta Megcsei. A kastélynak a hátulsó részére kerültek. Ott még nagyobb volt a világosság, öles vasnyáson ököt forgattak a bőrkötényes konyhaszolgák, s bent a konyhán sürgőt forgott a sok fehér ruhás szakácsnép. Várj itt, mondotta Megcsei. Én be fogok tévedni az asszonyok folyosójára, és megtudom Évától, hogy hol találkozhattok. Gergely abba a csoportba vegyült, amelyik az ökösítést nézte. Jobbár a kocsis nép volt bizaz, de ott lebzselt köztük egy-néhány apród is. A kíváncsiság vitte oda őket. A királyi konyháról nagyokat álmodik a nép, de a vidéki urak maguk is szívesen hallgatják, hogy mi hogyan készül az ország legnagyobb konyháján. Gyalon a kastély és a kert között állt a konyhaépület, s az ősz konyhamester rendeletére 11 szakács és 20 szakácsinas forgolódott benne. Csak asszony nem volt ott egy se. A konyha udvarán egy nagy hízott ökör forgott a nyáson, csióízű illattal árasztotta el a levegőt. A sütőmester csupán a botja intésével jelezte, hogy hol kell igazítani a tűzön, hogy egyenletes maradjon a melegség. A pokoli tűzben és hőségben mosarak csengettek, aprítókések kattogtak, húsverő búzogányok duhogtak, közben kásarotyogás és pecsenyes istergés, füst, gőz és ételillatok. Egy nyúlánk aprót kiabálva magyarázott a többinek, én itt voltam elejétől, de még a göböt 29 sem úgy sütik itten, mint máshol. A tűz forró lehelete elárasztotta a kis udvart, és megpirosította az arcokat. Gergely is csak hamar kipirultan állt a többi között, és szórakozottan hallgatta az apró elbeszélését. Itt ám folytatta a fiú, egy egész borjút vartak a göbőbe, a borjúba hízott kant pulykát, a pulykába fogolymadarat tettek. Hát a fogolyba? Kérdezte egy sárga ruhás, bamba kis apród. Halba felelte komolyan az előadó punártojást. A legfiatalabb apródnak kell azt megennie. Kacagtak. A kis apród szégyenkezve vonult hátrább, s ott is hagyta őket. Fél óra múlva csak ugyan nekiállt a sütőmester, kibontotta az ökröt, és kivett belőle egy félig megsült pulkát. Majoránna illat áradt a nézők orra alá, s étvágya gerjesztette a nem éheseket is. Még nem sült meg. Visszatolták a parazsat a göbője alá, és tovább forgatták. A konyháról hangzó mosárcsengés, csattogás-kattogás, reszelés, hústögönyezés megakasztotta a tovább magyarázást. De Gergelyt nem is érdekelte. Az órának nagyobb konyhája volt valamikor, s az ilyen ökösítések gyakrabban történtek Bálint úrváraiban, mint az erdélyi királyasszonynál. A konyhából egy hajdú friss, meleg cipót emelt ki. Az apródok elkapták tőle, és darabokra tépték. A nyúlánk ifjú, aki az imént magyarázott, Gergelynek is nyújtott egy darabot. Gergely elfogadta. Éhes volt. A sütőmester, látva az apródok falatozását, megállította a nyásat, és végighúzta az acélt az övén lógó láncos késen. Lekanyarította nekik az ökörnek a két fülét. Az apródok nagy vivátozással köszönték meg. Gergely jó étvágyra levett. Oláhéknál bizony nem kapott bérre egyebet, csak póliszkát. Egy kupa bort is kerítettek az apródok. Gergely is ivott. Aztán kezet nyújtott az apródnak, aki ismeretlenül megvendégelte. Bor nem isza, Gergely vagyok, mondotta a bajuszkáját megtörölve. A másik is mondott valami nevet, de egyik sem értette a másikét. Eközben a kupa visszatért. Gergely szomjas volt még. Jót húzott belőle. Mikor leveszi a kupát a szájáról, Megcsét látja maga előtt. Megcsé hívón intett. Lementek a kertbe. Homály ült ott a fák és bokrok között. Az udvari zajgás kevési hallatszott oda. Megcsé megállt egy boczafa alatt. Hát beszéltem a lánynál. A szeme ki van sívva. Könyörgött anyjának, apjának, hogy ne adják férjhez, hanem majd te hozzád. Azok persze el vannak vakulva a fénytől, a királyné jóságától meg a barátbőkezőségétől. Azzal vigasztalták a leányukat, hogy ők se szerelemből kerültek együvé, mégis megszokták egymást. Gergely elszorult lélegzettel hallgatott. Hát ezért sírt a leány, folytatta Megcsei. Hogy csak téged szeret, az már bizonyos. És füléssel esküszik. Nem igen. Azt mondja, hogy szólni akar veled, és szól majd a királynénak is. Miért nem szólt neki előbb? Nem kérdezték.
Az ilyen királynéféle megszokta, hogy amit ő jónak vél, arra senki nemet nem mond. Meg aztán te a füledet se billegtetted feléje. Azt se tudta, élsz-e vagy meghaltál. És ha a királyné nem enged, akkor holnap az oltárnál mond nemet. Mindenre nemet mond. Szép zavarodás lesz. De mindegy, akkor legalább megharagszik rá a királyné, és hazakerül Budára. Te pedig idővel elveszed. Csak hogy akkor megéppen nem adják hozzám. De vagy nem. De most nem arról beszéljünk, ami 4 esztendő múlva lesz. A lány, ha előbb nem, éjfélkor idejön. Valami ház van itten, üvegház. Azt mondta, hogy abban várd meg. Addig nem fekszik le, míg veled nem beszélt. A kertben csak hamar rátaláltak az üvegházra. Lámpás égett benne. 3 kertész saláták és póréhagymák szedésén hajladozott. Egyik-másik fel is tekintett, de egyik se szólt, gondolták, érdeklődő idegenek. Hát, Gergely, mondotta Megcsei, én itt hagylak. Mondd, hogy megbetegedtél, vagy színlei részegséget. Feküdj be valahová, és várd meg a menyasszonyt. Talán én is vele jövök. S elment. Gergely valóban úgy érezte, mintha részeg volna. A bor szállott-e a fejébe, vagy az indulat? Forróságot érzett a szívében, fejében egyaránt, valami dühös forróságot, amely a kezet ökölbe szorítja. Végig sétált az üvegházban a citromfák, múzák, 30 kaktuszok és fügefák között. Nyugtalanul és egyre sebesebben járt föl és alá. Egyszer csak kilódult az üvegházból. A süvegét a szemére vonta, kezét a kardjára szorította, és rohant fel a kastélyba. Az örömszülék szobája melyik? Kérdezte a folyosókon. Az inesok eligazították. Fehér ajtós szoba volt az. Rajta, mint minden ajtón, fekete táblácska, és azon a vendég nevek létaírása. Gergely bekopogott. A fakezű öreg az asztal előtt ült indulban. A felesége éppen rozmaringolajat dörzsölt az ura őszhajára. Gergely nem csókolt neki kezet, csak éppen meghajolt, és által 2 öreg ráfagyott tekintetét. Uram, apám, kezdte Gergely. Aztán, hogy az apám szót nem érezte alkalmasnak, újra kezdte, tisztelt uram. Ne bosszankodjon, hogy itt vagyok. Nem a lakodalomra jöttem, és nem is fog belém botlani senki. Még csak azért se jöttem, hogy emlékeztessem kegyelmeteket egy régi ígéretükre, mikor a kis Évát a törököktől megszabadítottam. Mit akarsz? Pörkent rá az öreg cecei. Csak azt akarom megkérdezni, felelte Gergely rendületlenül, tudják-e, hogy Vica nem szereti a vőlegényét? Mi között benne? Fortyant rá az öreg. Mit harsogsz itt nekem? Takarodj innen! Gergely összefonta a karját, boldogtalanná akarják-e tenni a tulajdonédes lányukat. Hogy messz bennünket kérdőre vonni, te? Tecent! Jobbák kutya! Kiáltott az öreg a színéből kikelve. És az asztalon heverő fakezet ragadta fel, hogy Gergelyhez vágja. Az asszony azonban lefogta az öreget, és Gergelyhez fordult. Eredj, fiam, innen! Ne rontsd meg a lányunk szerencséjét! Ti gyerekésszel azt gondoljátok, hogy szerettek egymást, de látod, az a fiatalember már hadnagy. Én is az leszek. Az már nem lesz, hanem most az. A királyné akarja ezt a házasságot. Eredj innen, az Isten szerelmére kérlek. Füriyes csak gyáva tányérnyaló. Vica engem szeret. Vica csak velem lehet boldog. Ne törjék össze a szívét. Várjanak rám, míg ellehetem. Esküszöm, hogy érdemes ember lesz belőlem. És könyv csillogott a szemében. Letérdelt eléjük. Az öreg bőszülten ordított rá, takarodj, míg ki nem rúglak. Gergely fölkelt. Megrázta a fejét, mint aki rossz álomból ébred. Cecei uram, szólott megkeményülten, komoran. E pillanattól fogva nem ismerem kegyelmedet. Csak annyit fogok tudni, hogy azok az aranyak, amelyeken az anyám vére van, kegyelmednél vannak. 315, rikácsolta az öreg. Fizesd meg neki, asszony. Ha semmi sem marad is, fizesd meg. Ezt mondva a derekához kapott. Előrántott onnan egy keskeny bőrövet, és kiöntötte az aranyokat Gergely elé. Az asszony kiolvasta az asztalra Gergelynek az örökséget, jobban mondva hadi szerzeményét. Gergely berakta a zsebeibe. Pillanatig még állt. Azon gondolkozottán, hogy van-e valami köszönni valója. Hogy a pénzét őrizték. Nem neki őrizték, hanem a lányuknak. Szótlanul meghajolt, és otthagyta őket. Sápadtan kószált végig a folyosón. Imádtam ott egy díszes öltözetű úrba ütközött, majd a falhoz állott, hogy egy másodmagával közeledő kövér úrnak utat engedjen. A szeme eközben az átellenes ajtóra esett, s azonnal Megcsei nevét olvasta. Benyitott. A szobában nem volt senki. Az asztalon gyertya égett. Gergely rávetette magát az ágyra, és írt. Miért sírt? Maga se tudta. A sebe tele volt pénzzel.
Órá és szabad emberé lett abban az órában. És ő mégis álvaságot és elhagyatottságot érzett. Mennyi sértést, mennyi megvetést kellett eltűrnie. Te pogány vén ember, fából van neked a szíved is. A kastély falait Kürthand rázta meg. Jel volt az arra, hogy gyülekezzenek a vendégek a vacsorára. A folyosón mindenfelé nyíladoztak az ajtók, s egyik-másik be is csapódott. A folyosó márványkockáin sok csizma kopogott végig. Aztán szünet következett, s a szünetben benyílott a szobának az ajtaja. Megcseit szólt halkan egy női hang. Gergely fölugrott. Éva állt előtte rózsaszínű selyemruhában. Egy kis megdöbbenés, egy halksikoltás, aztán a két fiatal egymás karjaiba omlott. Iricám, Gergely, eljössze velem, Éva. Akár a világ végére is. Körülbelül 70-en ültek a vacsoraasztalnál. Több mint fele udvarinét. A másik része a vőlegénynek meghívott rokonai. A királyné a fiával együtt az asztal fönn. Mind a ketten zöld bársonyban. Mögöttük koronát ábrázoló virágfüzérek a falon is. A királyné baján frátelt György, a kis király mellett a mennyasszony, s amellett az örömanya. A mennyasszonnyal szemben ült a vőlegény. A vacsora csöndesen kezdődött. Az emberek csak itt-ott suttogva beszéltek. A harmadik fogás után felkelt György barát, és köszöntőt mondott az új jegyes párra. A köszöntőben a királynét szerencsecsillagnak nevezte, a mennyasszonyt Liliumnak, a vőlegényt a szerencse kedveltjének. Ide is, oda is vetett egy virágot, egy cukorcskát a szavában, s még akik ellenségei voltak is, szívesen hallgatták. Akkor már, hogy a java borok kerültek az asztalra, megindult a beszélgetés. Persze csak halkan beszélgettek, és Kiki csak a szomszédjával. Miért nevezik ezt síratóestének? Kérdezte az egyik. A mennyasszony síratja a leányságát. De hiszen nem sír. Olyan jókedvű, mintha örülne, hogy vége a leányságának. Csodálom, hogy elbocsátja a királyné. Nem bocsátja el. Csak hogy eddig palotás leány volt, ezután meg palotás asszony lesz. Vacsora után egy új énekest mutattak be a társaságnak. Valahonnan Olaszországból jött, s a királynénak már bemutatta a művészetét. Míg énekelt, a mennyasszony odaszólt halkan, álmodozó arccal az édesanyjának. Anyám, mi lenne, ha én ma meghalnék? Az asszony megdöbbenve pillantott a lányára, de hogy a lány elmosolyodott, csak feddéssel válaszolt, hogyan beszélhetsz ilyent, lányom. De mégis. Ugyan? Megsiradna? Utánad halnék apáddal együtt. De ha én egy hónap múlva feltámadnék, vagy talán 2 múlva, és betoppannék a budai házukba. Az asszony bámulva nézett a lányára. Éva mosolyogva folytatta, hát lássa, akkor megbánnák a földben, hogy úgy siettek az utánamolással. S fölkelt. A királyné mögé került. A füléhez hajolt, és valamit sugdosott belé. A lány kísértett a szobából. A vendégek az énekesre figyeltek. Szép bariton hangja volt. Tetszett. Tapsoltak. Mást is mondta a királyné. S az énekes fél óránál is tovább múlattatta a vendégsereget. Éva távozását csak az anya látta, és egyre nyugtalanabban forgatta elméjében a leánya szavait. Mikor végre az olasz végezett, az ajtón álló bekiáltotta, új énekes. Névtelen. Minden szem az ajtóra fordult, de csak egy karcsú, 15 éves formafiút láttak. Cseresznye színű atlaszruhába volt öltözve, köntöse fért szombigért. A derekán kis, aranyozott markolatú kard. A fejét lehajtva jött. Hosszú haja elfötte az arcát. A királyné előtt térdet hajtott. Aztán fölemelkedett, s megrázta a haját, hogy az arca kitessék. A vendégek kiáltottak meglepődésükben, mert az énekes maga a mennyasszony volt. A királyné egy apródja háfát vitt utána, s a terem közepén átnyújtotta neki. A mennyasszony gyakorlott kézzel pengette végig. Csénekelt. A királyné iránt való figyelemből lengyel dalon kezdte, amit magától a királynétól tanult. Csodás ezüsthang. Még a lélegzet is elállt a hallgatókban. Fölváltva énekelt azután magyar dalt, olá kesergőt, olasz, francia, horvát és szerb dalokat. A vendégek minden dal után lelkesülten tapsoltak. Nagy ördögesz! Szólalt meg a Megcsei szomszédja, egy ugari méltóság. Meglást, öcsém, még táncolni is fog. És mindig ilyen vég? Kérdezte Megcsei. Mindig. A királyné régen halálra búslakodik, ha ez a lány nincs mellette. Jól jár vele ez a füriyes. Azt akarta mondani, veres. A beszélő vállat vont, anyám asszony ember. Meglást, hogy ez megy helyette még a hadba is, mert ez még hadakozni is jobban tud. Fegyvert is forgat. Micsoda? Olasz vívókat győzött le a nyáron. Aztán, hogy lő vagy lovagol.
7 férfi kitálnék ebből, s még mindig maradna benne egy tüzes ördög. Az így megdicsért mennyasszony ismét magyar nótába kezdett, amelynek az volt mindig a cifrája, erigy, legény, szaporán, daruszőrű paripán kedvesedhez. A vendégek ismerték ezt a dalt, de a várcifrát így hallották a mennyasszonytól, erigy, legény, szaporán, daruszőrű paripán Gergelyedhez. S hogy a mennyasszony ezt énekelte, a tekintete végigsiklott a vendégsoron, és Megcsén állapodott meg. A vendégek nevettek. Azt gondolták, hogy a Gergelyedhez tréfás változtatás. Megcsé azonban megrezzent. Mikor a mennyasszony a második szakasz végén is őrá pillantott, kihöppintette a bórát és elosont. Lefutott a lépcsőn, és bekiáltott az istállóba: Matyi! Balogh Matyi! Lélek se felelt. Föl kellett keresni a szolganép között a kocsisokat. Ittak azok fakutából, cserépkantából, de még csizmából is a konyhaudvaron. Valahogy ki tudta közülük választani a szolgáját. De haj, milyen állapotban? Matyi csak ember volt, míg az asztalnál ült, de amint fölállott, nem volt ember. Valami 10 hevertek már az asztal alatt s a fal mellett. Aki az asztal alatt hevert, azt csak hagyták, de aki kívül bukott a padon, azt keresztül kasul egy halomra húzva állták a fal mellé. Matyi fölkelt, azaz csak fel akart kelni, amikor megismerte a gazdáját, de csak hamar vissza leült, mert érezte, hogy ő is átbukik a padon, s oda kerül a fal mellé. Matyi! Ordított rám Megcsei. Az apád részcsákányát hol a lovam? Matyi újból felkelt, és az asztalra tenyerelt. Ott van. De hol? A lovak közt. És a szeme héját emelgetve folytatta, lónak lovak közt a helye. Megcsei mellen ragadta az embert, beszélje okosan, mert mindjárt kirázom a lelkedet. Rázhatta azt. Részeg volt annak a lelke is. Megcsei odalökte őt a többi közé, azután az istállóba sietett, hogy maga keresse meg a lovát. Az istállómester is részeg volt, Megcsei akár valamennyi lovat elvihette volna tőle. Végigment hát a sötét istálon, és nagyot kiáltott: Muszta! Az egyik sarokból nyerítés felelt a szavára. Ott zagozott a sárga, s mellette a Matyi lova. Megcsei egy félrészeg szolga segítségével fölnyergelte mind a kettőt, s eltávozott, anélkül, hogy valaki kérdezte volna, miért megy el ilyen korán a vacsora vége előtt. Gergely már az olánházban, az udvaron várta. A lova fölnyergelten kapált a kerítés mellett. Az éj hűvös volt. A felhők állani látszottak. A hold azonban, mint egy fél darab ezüst tányér, lassan szállt fellegre, és halvány világossággal árasztotta el a tájékot. Előttem, mondotta Megcsei. Úgy értettem, hogy ide rendelt a mennyasszony. Jól értetted, felelte Gergely. Az éjjel megszökünk. Alig fél óra múlva köpönyeges, nyúlánk emberálnék jelent meg a ház előtt. Gyorsan feltárta az ajtót, és beszökkent. Vica volt. Abban a cseresznye színű atlaszruhában szökött el, amelyikben énekelt. A Drinápolyi országút csak olyan poros, kerékvágásos országút, akár a gyöngyösi, akár a debreceni. Hanem ha az a sok könny, amely arra az útra lecsöppent, valami gyöngyé változna, de sok volna a világon abból a gyöngyből. S neveznék talán magyar gyöngynek. A városok végén álló vendégfogadó egy-egy kisbábel. A világ mindenféle nyelvén lehet benne beszélni. De hogy meg is értik-e egymást, az már más kérdés. S főképpen azt nem értik meg, mikor egy-egy úri élethez szokott ember külön szobát, tiszta ágyat s más eféle különlegességeket kíván. A fogadó, vagyis amint ott mondják, karavánszeráj egyforma a kelet minden helységében. Nagy, olmos tetejű épület, az udvarát embernyi magas kőfal keríti. A kőfal mellett belőle egy másik kis alacsony és széles hátú, falféle kőépítmény van. Azt mondanám róla, hogy ágy, de nem ágy, mert csak egy széles, lapos fal. De ha meg azt mondom, hogy fal, akkor mégis csak inkább ágy, mert az utasok arra húzódnak fel, hogy a béka bele ne rugáljon éjjel a zsebükbe. A töröknek azonban olyan nyugóhely kell. Azon főzi meg a vacsoráját, ahhoz köti a lovát, s azon alszik. Ha éppen megesik, hogy a ló hozzáüti éjjel a fejét a gazdájához, hát pofon csapja a lovát, de egyúttal megnyugszik, hogy megvan a lova. A másik oldalára fordul, és alszik tovább. Egy májusi estén 2 fiatal lovas török érkezett a Drinápolyi karavánszerájba. Magyaros ruha volt rajtuk, szűk, kék nadrág, kék Attila, sárga kendő, az övükben handzsár, vállukon bő, rozsdaszínű teveszőr köpönyek, amelynek csukája a fejükre volt húzva. Első szempillantásra is látszott, hogy delik, akik csak háborúban szolgálják az igaz hitszászaját, azontúl pedig rablásból élnek. A magyaros ruha voltak éppen török ruha, keleti nép mind a kettő. A delik mind törökök.
A karavánszerájban nem törődik velük senki. Legfeljebb a kocsiuk érdemes a megnézésre, mert két szép rab ifjú ült benne, s két szép vezeték ló van hozzákötve. A kocsis is rab, és az is fiatal. A rabok vagy magyarok, vagy horvátok, de hogy ketteje úr, az látszik a kezükön, arcukon. No, akárhol zsákmányolt az a két telé, jól pénzelhet a rabokból. A karavánszeráj udvarán mindenféle nép sokadozik. Török, bolgár, szerb, albán, görög és olá, asszonyok, gyerekek, kereskedők és katonák, mint zajos kevergésben. Azaz egy országút olyan, mint a Duna, minden napba ömlik. Nem csoda hát, hogy a karavánszerályok minden este és minden reggel a bábeli nyüzsgést és nyelvkavarodást ábrázolják. A nap már leszállóban. Az emberek itatnak. Ki lovat itat, ki tevét. A kőfalon is mindenki siet biztosítani a maga helyét. Gyékényt vagy szőnyeget terít rá. Akinek meg nincs se gyékénye, se szőnyege, szénát, szalmát nyalából oda, hogy a kőfel ne törje a derekát. Ahogy a kételi megállapodott az udvaron, az egyik, egy alig 18 éves, bátor tekintetű ifjú a vendéglősért kiáltott, Mejhanegyi. Köpcös, turbános ember lépett ki a szóra a tornác alól, s kérdezte, hogy mivel szolgálhat. Van-e szobát, Mejhanegyi? Megfizetem. Ezelőtt egy órával foglalták el, felelte a vendéglős. Ki foglalta el? Megfizetek neki is, ha átengedi. Azt ugyan bajos lesz megfizetned. A jeles alti maga szállott belé, és tisztelettel intett a tornác felé, amelynek kövén kis szőnyegen egy hólóképű, fekete török ült. A lábát maga alá vonta törökösen. Az öltözetéről látszott, hogy csak ugyanúr. A turbányán két fehér strucctal. Mellette szolga, aki legyezi. Másik szolga meg, aki italt kever neki. Az udvaron forgott még valami 20 olyan félpiros, félkék szolga. Ittak, főztek. Egyik az alga fehér neműjét mosta a kútnál, másik az ágynak való szőnyeget bontotta le a teve hátáról. Vastag és drága gyapjú szőnyeg. No, ettől csak ugyan bajos elkérni a szobát. A két deli kedvetlenül fordult vissza a kocsihoz. A kocsis csak hamar leszerszámozott. A rabok kezéről leotta a kötelet. A lovakat megitatta. Azután ő is tüzet rakott a kőfal tetején, és kondélt állított oda, hogy vacsorát főzzön. A két ifjú rabon nem látszik semmi szomorúság. Az igaz, hogy a két török meg is becsüli. Ott esznek együtt a bográcsból, s egy kobakból is isznak. No, előkelő rabok lehetnek. Az aga is vacsorázik már. A rizskásás űrűt ezüstában tette eléje a szőnyegre a szakácsa. Csak az ujjával eszik, mert hát késsel és villával enni fölösleges is, illetlen is. Csak a tisztátalan, kutyahitű gyórók esznek szerszámmal is asztalról. A két deli mellé egy félszemű, mezitlábas dervis telepedik. Semmi más ruha nincs rajta, csak egy bokáig érő, rozsdaszínű szőrköpények. A köpények madzaggal van körülkötve a derekán, s a madzagon olvasó és kopott kókuszdió csészelóg. A fején nincs süveg. Hosszú, kócos haja csomóba van kötve. Az a süvege. A kezében vészholdas, hosszú bot. Ruhája szürke az útiportól. A dervis oda kutyorodik a falra, s végignéz a mellette vacsorázó társaságon. Nem vagytok-e a próféta hívei? Kérdi komolyan a deliktől. Azok bosszúsan tekintenek rá. Tán jobban is, mint tett, feleli a fiatalabbik, egy barna arcbőrű és csillogó fekete szemű ifjú. Mert ugyan sok az olyan csavargó dervis, amelyik csak a hasával tiszteli a prófétát. Azért kérdem, feleli a dervis, az apat szemét dörzsölgetve, mert együtt eztek a tisztátalanokkal. Már ezek is igazhitűek, Janicsár, válaszolja a félvárról a deli. A dervis rábámul a delire, és hosszúra nőtt, 1300 szakálát végig gerebézi az 5 ujjával. Honnan ismersz engem? Honnan ismerlek? Feleli mosolyogva az ifjú. Vitézkorokból ismerlek, mikor még a padisa fegyverét viselted. Hát olyan régen forogsz te táborban? 5 éve. Nem emlékszem rád. De hát miért hagytad ott a dicsőség zászlaját? Mielőtt a dervis felelhetett volna, égtelen nagy rikoltás hangzott a tornác felől, de olyan, hogy a lovak bokot ugrottak tőle. Az aga volt a rikoltó. Az isjak oda néztek, hogy mi lelte. Nem láttak egyebet, csak azt, hogy az aga képe ki van vörösödve, és iszik. Mi lehet ezt az embert? Kérdezi a deli a dervist. A dervis megvetően int a kezével. Nem látod-e, hogy bort iszik? Hogy látnám? Hiszen csutorából issza. Te talán nem vagy született muzulmán? Bizony, barátom, én dalmátnak születtem. Csak ezelőtt 5 évvel ismertem meg az igaz hitet. Így már értem, felelte nyugodtan a dervis.
Hát tudd meg, hogy az aga azért trikolt, hogy a lélek lekotoldjék a fejéből a lábába, amíg iszik. Mert a lélek a fejben lakik, és a más világra száll, mikor meghalunk. Ott pedig tudod, hogy a borivásért megbüntetik az igaz hívőt. De ha nem bűnös a lélek. Hát ez is azt gondolja, hogy a lelkét nem érinti a bűn, ha elriasztja egy percre. De már én csak azt gondolom, hogy nem jó az efféle mesterkedés. Sóhajtott, az imént azt kérdezte tőlem, hogy miért hagytam oda a szent zászlót. Aztán, mert hiszen te vitéz katona voltál, és hát fiatal is vagy még, 35 éves ha vagy. A dervis elégedetten pillantott, de aztán megint csak búsra vált az arca. Legyintett. A vitézség szerencse nélkül nem ért semmit. Én mindaddig vitéz voltam, míg megvolt az amulettem. Egy haldokló öregbéktől kaptam én azt csatatéren. Valami hősnek a lelke van benne. Az a hős a proféta mellett harcolt. De a lelke most is harcol azzal, akinél a gyűrűje van. Azután rabul estem, és egy pap elvette tőlem. Míg az velem volt, nem fogott engem se golyó, se kard. Miért az nem volt velem, egyik seb a másik után ért. A tisztjeim gyűlöltek. Apám, a híres Oglu Mohamed budai pasa, elkergetett. Bátyám, a híres Arszlán bég összeveszett velem. A társaim megloptak. Rakságba is kerültem egy párszor. Elhagyott engem minden szerencse. A Delia dervis bal kezére nézett, amelyen a mutatói hosszában nagy sebforradás vöröslött. Mintha valamikor levágták volna a mutatóujját, lehosszában, csuklóig, s megint visszaforrasztották volna. A kezeden is van forradás. Van. Egy évig nem is tudtam mozgatni. Végre egy szent dervis azt ajánlotta, hogy forduljak meg Mekkában 3-szor. Hát lást, már az első fordulásnál meggyógyult. E szerint dervis maradsz. Nem tudom. Azt hiszem, visszatér mégis a szerencsém, és ha még 2-szer megjárom a szent utat, ismét beállhatok a seregbe. De ha még az amulettemet meg nem találom, minden bizonytalan. Hát reméled, hogy megtalálod. Ha kitöltöttem az 1001 napot, minden lehetséges. 1001 napot vezekelsz? 1001 napot. És a meccseteket járod. Nem, csak az utat Pécstől Mekkáig. És minden nap elmondom az olvasót s 1001-szer az Allah nevet. Bámulatos, hogy ilyen okos ember, mint te vagy. Allah előtt senki sem okos. Tégek vagyunk. A dervisnek már akkor a kezében volt a hosszú, 99 szemű olvasó. Imádkozásba fogott. A kocsis eltakarította vacsorát, és szőnyegeket szedett elő. 2 a falra terített. A harmadikkal a kocsi borítót takarta be. A legfiatalabbra foglalta el Ánnak a kocsit. A kocsi rúdját felvonták a falra. Az egyik deli odafeküdt a rúd mellé, s vánkosó nyergettett a feje alá. Az őrködni fog, míg a többi aluszik. A hold szinte nappali világossággal árasztotta el a karavánszerájt. Látni lehetett, mind fekszenek az emberek keresztül kassul a falon, s mind készülnek az éjjeli nyugovásra. Csak a lószag és hagymaszag összevegyült bűze nem nyugodott el, meg egy denevér, amely ide-oda illant az udvar fölött. Egy vörös hajtókás szolga lépkedett át az udvaron, s a nyugodni készülő deli előtt állt meg. Az aga hívat. Szólni akar veled. A másik deli nyugtalanul emelkedett fel az ágyáról, s hogy a társa szótlanul engedett az aga hívásának, utána nézett. Felkötötte a kardját, amely leoldott a hevert mellette. Az aga még mindig ott ült a tornácon, de már nem rikoltozott. Vörös képe bámult a holdvilágra. A deli meghajolt előtte. Honnan jössz, fiam? Kérdezte az aga. Budáról, uram, felette a deli. A pasának mostanában nem kelünk. Olyan gyönyörű lovakat hoztál, hogy nem győztem nézni. Eladod? Nem, uram. Az aga dühös pillantást vetett az ifjúra. Láttad az én lovaimat? Nem néztem, uram. Hát holnap nézd meg. Ha valamelyik megtetszik, talán cserélhetünk. Lehet, uram. Parancsolsz még valamit? Mehetsz. És az aga összevont szemöldökkel nézett a deli után. Már mindenki aludt. Az aga is a szobájába tért, és lefeküdt a fehér fátós ablakok mögé. A fogadó udvarát emberhorkolás és lovak szabropogtatása töltötte be. Minden percben hallatszott egy lódobbanás, de mindez nem zavarta az alvókat. Az utazók fáradtak, és úgy alszanak, mintha csendben és selyemáltban aludnának. A hold lassan emelkedett az égen, mint egy kettétört aranytálnak a fele. Mikor már nem mutatkozott senkiében, az idősebbik deli fölemelte a fejét. Körülnézett. A rabbi fiú is fölmozdult, és összedugták mind a hárman a fejüket. Mit akart az aga? Kérdezte magyarul az idősebbik deli. A lovaink tettettek meg neki. Meg akarta venni. És te mit mondtál? Azt, hogy nem eladó. Persze, hogy nem eladó. Azzal váltunk el, hogy holnap cserélünk.
Valamelyik lovával elcseréljük a miénket. A kocsi szőnyege szétvált, és a legfiatalabbik rab szép metszetű arca hajolt ki belőle. Ege, ezt felelt a harmadik deli. Mit akarsz, vicuskám? Nincs semmi baj. Aludjám. Mit akart az aga? Csak a lovunkat kérdezte. Aludjál, kedves. És ahogy közel volt a két arc, hakcsókban érintkezett. Aztán a három ifjú még egy pár szót váltott. Nincs mit félnünk, bizakodott Gergely. Mihelyt villat, tovább indulunk, és itt hagyjuk az agát a lovaival együtt. Hanem én holnap nem leszek rab, mondta török Jancsi. Legyen megcsé holnap a rab. Unalmas így összekötözött kézzel kocsikázni. Aztán ez a sok arany rettenetesen nyom. Mégis okosabb volna a kocsiba rejteni. Jó, jó, felelte Gergely, hát leszek én holnap rab szívesen, de mikor öltözzünk át? Az éjjel nem lehet, mert hát ha az aga mégis korábban ébred. Hát akkor holnap, Gergely, majd útközben. Ördög hurcolja el ezt az agát. Megcsé a fejét rázta. Nekem se tetszik. Az ilyen urak nincsenek arra szokva, hogy holmi rongyos deri megtagadja a kívánságukat. Csak arra vigyázzatok, mondotta Gergely, hogy ha valaki közelünkben van, magyarul ne beszéljetek. Ez a dervis is ért magyarul. A dervis mellettük feküdt. Össze volt kuborodva, mint a sündisznó. Reggel, mikor a nap éppen kelt, az aga kilépett az ajtón, és óriási ásításban eresztette ki a maradék álmot a fejéből. Bandzsal szólt az előtte hajlongó szolgának, hol az a két deli. A szolgakereső pillantással fordult az udvar felé. Az ajtó mellett ott ugolt a dervis. Az agas szavára fölkelt a helyéről. Elmentek, uram. Elmentek? Hördült el az aga. Elmentek? El. Hogy mertek elmenni? Éppen azért várlak, uram. Az a két deli nem rendes járatú ember. Honnan tudod? Az éjjel kihallgattam őket. Mit beszéltek? Mindent össze-vissza. De főképpen azt, hogy a magadfajta emberrel nem jó találkozniuk. Az agas szeme elmerett. Akkor el kell venni tőlük a lovakat, a rabokat, a kocsit, mindent. És ahogy ezt mondta, a hangja minden szónál emelkedett. Az utolsó szónál már ordított. Pénzük is van, folytatta a dervis. Az egyik rab azt mondja, hogy az aranyat nem bírja cipelni. Arany. Hé, Spike! Lóra valamennyien. Utána a két delének. Ide hozzátok őket akár holtan, akár elevenen. De főképpen a kocsiukat. A következő percben 22 lovas sztáhi robogott ki a szerály kapuján. Az aga utánuk tekintett. Aztán a dervishez fordult. Mit beszéltek még? Nem értettem mindent. Halkan beszéltek. Annyi bizonyos, hogy magyarul beszéltek, és hogy az egyik rabjuk nő. Nő. Azt nem is láttam. Férfi ruhába öltöztették. Szép. Bűbáros. Az agas szeme élénken pisogott. A zsákmányból megkapod a részedet. S befelé indult. Uram, kiáltotta utána a dervis, én janicsár voltam. Nem engednéd meg, hogy lóra üljek? De magam is megyek, mondta a fertőzesedett aga. Hát csak nyergeltes nekem is. Kadot kötött, és csak hamar lóra fordult. A konstantinápolyi országúton utolérték a 22 fegyveres szolgát. Azok meglátták, hogy az uruk utánok vágtat. Visszatekingettek. Az aga intett nekik, hogy csak előre. Az országút fehéren porzott a lovak patkója alatt. 2 óra nem telt belé, a csapat ujjongó ordítása hírelte az agának, hogy a szolgái látják már a kocsit. A szolgák akkor már a dombtetőn jártak, s hogy az országút lejtőre hajlott, eltűntek az aga szeme elől. Az aga alig várta, hogy ő is felérjen az országút magasára. Megsalkantyúzta a lovát, és a dús zsákmány érzetétől lobogva vágtatott. Mögötte a dervis, mint valami szőrös ördög ült a lovon. Szorította és verte a lovát. A haja kibomlott a csomóból, és olyanná vált a feje, mint valami nagy, kócos penet. Az agától hirtelenében kapott kardot nem is volt még ideje felkötni, csak a kezében tartotta, s azzal ütötte a lovat, hol elől, hol hátul. A dombon aztán látta az aga, hogy az üldözöttek még jó távol járnak, de már megszimatolták a veszedelmet. Íme a 2 rab is lóra pattan, s fegyvert kap elő a sarokjából. A kocsis holmi apróságot kapkod ki a kocsiból, szétosztja a lovasok között. Azok a nyerekápába és elejébe rakodnak. Azután lekutyorodik a kocsis a kocsi alá. A kocsi alól fehér füst száll fel. Akkor a kocsis lóra kap, és elvágtat a 4 lovas után. Az aga álmodozik. Micsoda rabok ezek, kiáltja hátra a dervisnek, hogy nem akarnak szabadulni. Mondtam, hogy kutyák. Ürölt ki a dervis. A tűz már belekap a kocsiba. A katonák zavartan állnak körülötte. Olcsátok, kiáltja az aga. Berítek szét a kocsit. Aztán ismét kiált, csak 3 maradjon. A többi utána az ebeknek.
Abban a pillanatban nagyot lobban a kocsi, és nagy dördüléssel veti szét a lángot. Nem marad a téren se kocsi, se ember, csak az egy borzas dervis, aki a levegő rúgásától és robbanásától megsiketülve áll, mint a boszorkánymacska a kémény tetején. Mi volt ez? Bődült el az aga az országút porában, ahova a lova levetette. A dervis le akart szállni a lováról, azonban az ő lova is meg volt zavarodva. Hátrafelé táncolt, s két lábra állott. Majd őrült iramodással vágtatott neki a mezőnek. A dervist a levegőbe dobálva ugrált árkon bokron át, miközben fehér tajtékot szórt a szájából. Az aga feltápászkodott. Kiköpte a port, és pogány káromkodással mérgelődött. Körülnézett. Az országút, mint valami csatatér, vonagló lovak és heverő szpáhik, a kocsi helyén egy nagy semmi, az út felett széles, diószínű, barna felhő, amely az imént a kocsi volt. Az aggalova is elszaladt. A hollóképű úr azt se tudta, mihez kapjon. Végre megindult sántikával a katonáihoz. Hát azokat szétvetette a robbanás. Kinek a feje, kinek a lába hevert a porban, aki meg egészben maradt, arra se volt jó ránézni. Az aga látta, hogy egyik sem mozdul, hát leült az árokpartra, és nézett bután maga elé. Talán azt hallgatta, hogy hol és miért harangoznak olyan nagy zúgással. Persze nem harangoztak sehol, csak a füle zúgott. Abban a sikettyúk állapotban találta őt fél óra múlva a dervis, aki a maga vad paripáját csurgó vizesen nyargalta, s visszatért. Oda kötötte a reszkető paripát egy útszéri bükfához, és az agához sietett. Mi bajod, uram? Az aga a fejét rázta. Semmi. De valamire csak megütötted. A tomporomat. Áldott legyen Allah, aki megszabadított ebből a veszedelemből. Legyen áldott! Ismételte gépésen az aga. A dervis sorra járta az úton és út mellett heverő lovakat, hogy lábra állíthatná még valamelyiket. Na nem. Amelyikért is úgy meg volt nyomorodva, hogy csak a hollót becsülhették még valamire. Visszatért az agához. Uram, mondotta, vissza tudsz-e jönni a magad lábán? Vagy feltegyelek erre a lóra? Az aga lába szárát, térdét dörzsölte. Ezt megbosszolom. De honnan szerezzek lovat és katonát? És bután nézett a dervisre. Azok az átkozottak bizonyosan Sztambulba igyekeznek. Ott megtalálhatjuk őket, vélekedett a dervis. Az aga föltápászkodott. Jövök, tapogatta a tomporát. Gyere, segíts föl a lóra, és vezess vissza a fogadóba. Szegődj mellém szolgának. Te jól olas vagy. Szolgának? Kérdezte megütődve a dervis. De aztán alázatosan lehajtotta a fejét. Ahogy parancsolod. Mi a neved? Jumudják. Az 5 magyar lovas ezalatt tovaszágódott a konstantinápolyi országúton. A robbanás az ő lovaikat is megvarította, de ők nemigen bánták. Annál jobban repültek. Egyik a másikat előzgette a veszett rohanásban, s az útonjárók már messziről kitértek nekik. El nem tudták gondolni, hogy versenyt futnak-e, vagy hogy üldözik őket. De hogyan került közéjük Cecei Éva? Azon az ünnepi estén, mikor Gergellyel találkozott, fölébredt benne a régi érzés, hogy egy ő Gergellyel. Gondolt ő előbb is rá, de hogy mindenfelől kényszerítették, nem bírt szabadulni. Gergelynek se háza, se földje, se maga asztala gyámság alá kötött, fiatal legény. Még csak levelezni se lehet. Kezdett meghajolni a sorsának. De Gergely megjelenése minden más erőt lerontott. A nő a szívével gondolkodik. Évának azt mondta a szíve, ez a te igazi párod. Ha az egész világ ellene beszél is, neki vagy teremtve. És ő kitépte magát az okoskodásokból, és követte azt a belső szót, amely hatalmasabb volt a királyné szavánál, hatalmasabb az anyne szavánál is. A gyarújhavasokon át menekültek, s a reggeli napfény már az aranyos vize mellett sütött rájuk. Az erdő új lombok halvány zöldjében pompázott. Mindenfelé az ibolya nyílt, s a völgyben a tipó, pitpang és kikilics virága sárgált mindenfelé. A levegő fenyvesek balzsamával teljes. Most értem, miért nevezik ezt a patakot aranyosnak, mondotta Gergely. Nézd, Éva, mintha arannyal volna behintve a partja mindenfelé. De te gondolkodol. Nem bántad meg, ugye, hogy velem jöttél? Nem, felelte Éva. Csak valami bullshit. S fiatal, üde arca szomorú volt, a szeme komoly. Azt folytatta, hogy én mégis csak leány vagyok, és azt gondolom, erkölcstelen az én cselekedetem. Te már örülsz annak, hogy a szívem sugallatát követtem, de talán évek múlva, talán öregségünkben eszedbe jut, hogy nem a templomból vezettél ki engem, hanem egy vacsorázó szobából. Megsej elől haladt az olák paraszttal, aki kalauzolta őket a hegyi úton. Ők ketten egymás mellett lovagoltak.
Te fiatal vagy, folytatta Éva, és nincs pap a világon, aki bennünket összeesketne. Éva, mondotta Gergely szemrehányó hangon. Nem éreztél engem mindig testvérednek? Nem azt érzed most is mellettem? Idegen vagyok én neked. És ha téged a pap hiányzása búsít, nem bízol le bennem, hogy addig, míg megesküdhetünk, úgy oltalmazlak, hogy a valamszárnyú szent lélek se jobban. Ha te akarod, én a kezedet se fogom meg, és az arcodat se csókolom meg, amíg a pap el nem mondja ránk a szent áldást. Éva elmosolyodott. Fogd meg a kezemet, a tiéd. Csókold meg az arcomat, a tiéd. És ahogy ott lovagoltak egymás mellett, oda nyújtotta a kezét, és oda nyújtotta az arcát. A katekizmus beszélt belőled az imént, mondta Gergely megkönnyebbülten. Látod, én is pápista vagyok, de az én tanítómesterem nem a katekizmusból tanított engem istenismeretre, hanem az ég csillagaiból. Bábortap. Lutheránus volt, de sohasem akart senkit lutheránossá fordítani. Ő azt mondta nekem, nem az az igazi Isten, akiről a képek és írások beszélnek. Nem az a szakállas, mindenkit fenyegető, hisztériás, bénzsidó. Az igazi Isten személyéről nekünk gondolatunk sem lehet. Csak az értelmét és szeretetét láthatjuk. Az igazi Isten velünk van, Éva. Az igazi Isten nem haragszik senkire. Nincs haragja. Ha fölemeled a tekintetedet az égre, és azt mondod, Istenem, Atyám, én ezt a Gergelyt élettársamnak választom, és ha én is ezt mondom a te neveddel, akkor, édes Évám, mi már Isten előtt házastársak vagyunk. Éva boldogan nézett Gergelyre, míg az halkan, félig magában merülten beszélt. Ó, az álvaságban nőtt gyermek korán érik komolyá. A fiú folytatta, a papi ceremónia, Éva, az már csak a világ számára való. Dokumentálni kell a világnak, hogy lelkünk és szívünk szándéka szerint keltünk egybe, s nem ötletesen és nem időre, alkalomra, mint az állatok. A házasságot, édes lelkem, mind már kicsi korunkban megkötöttük. Megcséj egy füves dombra ért. Megállt és visszafordult. Megvárta őket. Egy kis pihenés nem ártana, mondotta. Jó, felelte Gergely. Szálljunk le. Látom, amoda lent víz is van. Az Olá hitassa meg a lovakat. Leugrott a lóról, és lesegítette Évát. Leterítette a köpönyegét a fűre, s leheveredtek. Megcséj kibontotta az iszákat. Kenyeret és sót vett elő. Levágta a kenyér szárazát, és odakínálta a kenyeret elsőbben Évának. Várjunk, mondotta Gergely. És Évához fordult. Mielőtt egy kenyérrel lennénk, ne kössük-e meg, Éva, a mi szívünk szövetségét szóval is az Isten színe előtt. Éva fölkelt. Nem tudta, hogy Gergely mit akar, de érezte a hangja rezgéséből, hogy a gondolata szent és ünnepjes. Oda nyújtotta a kezét Gergelynek. És amint ott álltak egymás mellett, egymás kezét fogva, Gergely levette a süvegét, és az égre nézett. Áhítatta a remegő hangon imádkozó, Istenünk, Atyánk, a te templomodban vagyunk. Nem kőből rakott emberi épületben, hanem a te eged alatt, a te fáj között. Az erdőből a te leheleted árad felénk. A hegyekről a te napod süt ránk, és a magasságból a te szemed néz bennünket. Ez a leány kicsi koromtól fogva kedves volt nekem, legkedvesebb a föld minden leányai között. Csak őt szeretem. Csak őt fogom szeretni. Síromig, síromon túl is. Az emberek akarata nem engedte, hogy a szokott formában kelljünk egybe, engedd, hogy legyen a feleségem a te áldásoddal. És ha lányra fordította nedves szemét, térdeljünk le. Lány, én ezennel az Isten színe előtt feleségemnek nyilvánítalak. Éva könnyes szemmel rebegte, és én a férjemnek. És Gergelynek a vállára hajtotta a fejét. Gergely fölemelte az ujját, esküszöm, hogy soha el nem hagylak semmi bajodban, semmi nyomorúságodban. Hotomig. Isten engem úgy segéljen. Ámen. Szólt Megcsély meghatottan. Éva is fölemelte a kezét, esküszöm, amire te esküdtél. Hotomig. Isten úgy segéljen. Ámen. Szólt ismét Megcsély, s a fiatal pár összelelkezett. Megcsókolták egymást olyan áhítattal, mintha Isten áldó kezét éreznék a fejükön. Megcsély visszaült a kenyér mellé, és a szemét törölgette. No, azt mondja, én ilyen házasságot még sose láttam. De érzem, hogy ez szentebb és erősebb házasságkötés, mint az lett volna, amit gyalúban kötött volna 9 pap előtt a tekintetes asszony. Erre elmosolyodtak. Leültek és hozzáláttak a falatozáshoz. Este Hunyadvárába érkeztek. Jancsi vacsorával várta őket. Minden nap várta őket, hol ebéddel, hol vacsorával. Az utasok átöltözködtek. Évának női ruhát szedtek össze. Azután vacsorához ültek.
A vacsorán ott volt a vár plébánosa is, egy beteges, hosszú bajszú öreg úr, aki ott vénhedett meg a vár csöndességében, mint a hásfák. A tisztelendő urat azért hívattam be, mondotta török Jancsit, hogy összeeskessen benneteket. Mi már azon túl vagyunk, felelte Gergely. Hogy? Fölvettük a házasság szentségét az Isten színe előtt. Mikor? Kérdezte a pap. Az erdőben. Az erdőben? Hogy? Úgy, ahogy Ádám és Éva. Talán bizony nem volt törvényes házasság. A pap elszörnyűködve nézett rájuk. Micsoda? Szólt megcsé fellökkenve. Az Istennek nincs szüksége papra, ha valakit meg akar áldani. A pap megint a fejét rázta. Istennek lehet, hogy nincs szüksége papra, de embernek igenis. Aztán hát a mennybéli jóisten nem adogat házassági bizonyítványt senkinek. Gergely vállat vont. Tudjuk mi bizonyítvány nélkül is, hogy házasok vagyunk. Az is igaz, bűnnyítte a pap. De majd az unokáitok nem tudják. Éva elpirult. Gergely vakart egyet a fülettövén. Évára pillantott. Aztán a paphoz fordult. Hát összeesketne bennünket, tisztelendő úr? Összehárt. Szülői engedelem nélkül? Anélkül is. Elvégre a Bibliában nincsen benne, hogy szülői engedelem kell a házasságra. Hát akkor mondotta Gergely, tegyük meg, Éva, a bizonyítványért. Átmentek a kápolnába, és egy-néhány perc alatt megtörtént az esküvő. A pap beírta a nevüket az egyházi könyvbe. Tanúknak odaíratta a török János meg a megcsei nevét. A szülőknek megküldöm az írást, mondotta aztán a pap, mikor visszaültek az asztalhoz. Béküljetek meg velük. Azt akarjuk is, felelte Éva. De kell 1-2 hónap, hogy a haragjuk elcsillapodjon. És Gergelyhez fordult. Hol töltjük azt a 2 hónapot, kedves férjüram? Hát, édes feleségem, te itt, Hunyadon, én meg valahol másod. Ezt mondva a társaira nézett. Megmondhatjuk, megkit szólott török Jancsi. Elvégre is jegyek vagytok, s nincs titok ezen túl köztetek. A papunk is jobb, ha tudja. Legalább, ha valami baj ér bennünket, hát értesíti róla 2 hónap múlva édesanyám asszonyt is. Hát akkor tudd meg, édes, ifjú párom, szólott Gergely, hogy mind már indultunk volna Konstantinápolyba, mikor meghallottam, hogy te mennyasszony vagy. Mindhárman megfogadtuk szent erős fogadással, hogy kiszabadítjuk Bálint urat, a mi nagyságos apánkat. Ha lehet, tette hozzá török Jancsi. A mennyasszony komolyan és figyelemmel hallgatta az urát, aztán elmosolyodott, bezeg megjárta velem, kegyelmed, édes uram. Hol tegezte, hol magázta Gergelyt, mióta megesküdtek. Mert én ugyan szívesen elhűselnék itt 2 hónapig is ebben a gyönyörű várban, de nem azt fogadtam a 2 helyen is, hogy soha kegyelmedet el nem hagyom. Csak nem akarsz velünk jönni? Nem tudok-e úgy lovagolni, mint akármelyikük? De ez nem csak lovaglás lesz, angyalom, hanem veszedelmeknek útja is. Vinni is tudok. Olasz mestertől tanultam. Nyíllal lelőve a nyúlat. Puskával akár a fecskét is. Gyöngyasszony! Kiáltotta megcsé a poharát fölemelve. Irigy vagyok, Gergely. Jó, jó, szólt Gergely aggodalmasan, de hát az ilyen asszonyféle csitkés ágyban szokott ám hálni. Az úton nem leszek asszony, felelte Éva. Ide is férfi ruhában jöttem, oda is férfi ruhában megyek. De hamar megbánta a kegyelmet, hogy elvett. Tisztelendő atyán, válaszol széjjel bennünket üstölést, 31, mert bizony megcsúfol ez az ember, elhagy mindjárt az első napon. A pap azonban inkább a kappan mellett iparkodott már leválasztani a csontról. De hát te törökül se tudsz, szólt utolsó ellenvetésül Gergely. Majd megtanulok az úton. Jól beszél, mondta Jancsi. Én is tanítom, meg aztán nem is olyan nehéz az. Mondjon egy pár szót, szólt az 1 órás menyecske. Hát például elma egyenlő alma benim egyenlő enim, bapa egyenlő papa, papucs egyenlő papucs, sarompó egyenlő sorompó, daduk egyenlő dudak, csákána. Csákány, kiáltotta Éva tapsolva. Nem is gondoltam, hogy tudok törökül is. Az énas, aki felszolgált nekik, azt mondja halkan megcsének, hogy egy ember mindenképpen be akar jönni. Micsoda ember? Azt mondja, Mátyás. Mátyás. Micsoda Mátyás? Más nevet nem mondott. Úr vagy paraszt? Olyan szolgaféle. Megcsé nevetése fakadt. Matyi az, hogy az ördög vigye el. Hát csak keresztbe. Mit akar? A megmátásodott magyirák színvörös képpel állított be, és megcsére pislogott. Itt vagyok, hadnagy uram, szolgálatára. Azt látom. De hol voltál az este? Az este is rendben voltam, én mindjárt. De olyan hamar eltetszett sietni, hogy nem értem utol hadnagy uramat. Te hiszen részeg voltál, mint a csap. Nem igen, én stálom. És hát hogyan jöttél el? Hiszen én elhoztam a lovadat. Madi megemelgette a vállát,
szemöldökét volt ott ló elég. Loptál a kasztófára való? Nem én. Csak ahogy az úrfi elment, feltétettem magamat egy óra. A lovásztársaim tettek föl, mert magam nem bírtam felülni. Hát tehetek én arról, ha nem a magam lovára tettek? Hogy a társaság ezen felvidámodott, Matyi teljes bocsánatban részesült, és ez a részegen történt elszökése, éppen ezt tetszett meg Gergelynek. Hova való vagy, te Matyi? Kérdezte nevetve. Keresztesre, felelte a legény. Hol a pokolban van az a keresztes? Milyen furcsa volna, ha most a kocsis így felelne a kérdésre, hely, szegény Gergely, úrfi, majd megtudja egyszer te kegyelmed, hogy hol van az a keresztes. Majd mikor szép szakállas ember lesz kegyelmed, majd mikor nagyságos úr lesz te kegyelmed, ott ejti törbe a gonosz török, ott verik majd a vasat kezére lábára. S le nem bontja azt a vasat, csak a halál.